Hát szevasztok! Nagyon szép estét kívánok mindenkinek! Folytatódik a csajos csütörtök a Life is Strange-el, most már 5. alkalommal, és még mindig csak a 3. fejezetnél járunk, úgyhogy szerintem még lesz egy-két Life is Strange stream. Ráadásul azután szerintem akkor kipróbáljuk a Tell Me Why című játékot is csütörtökön, ami szintén a Life is Strange-nek a készítőitől származik. Úgyhogy lesz még csajos csütörtök bőven, srácok. Talán a legdurvább volt eddig az előző streamben, ami történt, ugyanis Maxel, a karakterünkkel egy picikét többet sikerült visszamenni az időben, mint a megszokott. A picikét az azt jelenti, hogy nem pár percet, hanem 4 évet mentünk vissza az időbe. Ott megváltoztattunk egy nagyon-nagyon fontos dolgot, mégpedig spoiler alert, srácok, nagyon durván spoileres lesz az egész stream, hogyha valaki még nem játszott ezzel a játékkal. Ugyanis hát megakadályoztuk, hogy Chloe-nak az édesapja meghalljon. És ez mindent alapjában megváltoztatott, úgyhogy most visszakerültünk 4 évvel későbbre, amikor is hát Chloe egész máshogy néz ki, mint a mi jelenünkben. Tehát annyira sikerült megváltoztatni a dolgokat, hogy Chloe apja is tényleg életben maradt, de magával, Chloe-val valami történt, mert teljesen lebénult a csaj, tolószékhez van kötve, úgyhogy nem az a punk csaj, akit megszoktunk, aki elég idegesítő volt egyébként. Nem tudom, hogy meddig maradunk itt, hogy így folytatódik el tovább a sztori. Egészen máshogy öltözködik Max jelenleg. Tulajdonképpen minden megváltozott, ugye ezt nevezik a bizonyos pillangó hatásnak, tehát egy tulajdonképpen viszonylag kis változtatást eszközöltünk ki 4 évvel ezelőtt, és teljesen máshogy alakult az egész világ körülöttünk, úgyhogy ez durva lesz, srácok. Azért meg is állítottam itt a játék elején, be akartam tölteni, de nézzük meg közösen, hogy az előző részek tartalmából kis visszajátszást, hogy mi volt eddig. Azt szerintem nézzük meg együtt, és akkor onnan folytatjuk, srácok. Nagyon szép estét kívánok Zsiletnek, Vicecourse-nak, Bleachnek és játékfolyamnak is. Szevasztok, srácok! Csodálatosan szép csütörtök estét kívánok, csajos csütörtök. Megy buli. Hát figyelj, Zsilet! Azt hiszem, hogy egy picikét az utóbbi időben nem tudom mennyire gondoltad, hogy most ebbe bele fogok menni ebbe a válaszadásba. Elkezdett remegni a bal szemhéjam. Tehát valószínűleg ez a sok idegeskedés és fáradtság, hogy nem alszom rendesen. Csak nem fogok elkezdeni durván tikkelni, de ilyet korábban nem nagyon tapasztaltam, hogy ja, így időnként így pipi, és akkor így érzem, ahogy itt lüktet a szemhéjem, ahogy mozog. Meg látom is, úgyhogy elég furcsa. Megkérdeztem a bátyámat ezzel kapcsolatban, hogy ő mit tenne a helyemben, ugyanis a bátyám orvos. Azt mondta, hogy kapjak be egy altatót, aludjak egy nagyot, és meg fogja oldani a problémát. Na, úgyhogy akkor innen folytatjuk, srácok, a Life is Strange nevű játékot. Nézzük meg közösen, hogy mi is volt az előző részekben. Adok rá hangot. Mert? Mondom, mert? Mi nem mész? Mi van? Mennyi? Jó. Won't work. I know this isn't pleasant for any of us. Miss Caulfield, please, tell us everything. Hey, Stelman Louise. Igen, hogyha emlékeztek. Bracelet. Why the fuck are you wearing her bracelet? Calm yourself, all right? It was a gift. Max, Ellopta. we have to find Rachel soon. Like you said, it's time to start the search for clues. Chloe-tól pedig ez a csávó, Frank. Let's find what we want and beat it. Max, you better come check out these files. Rachel in the dark room. Over and over. That's it. Listen, I found pictures of Rachel and Frank. Valami közük volt egymáshoz, szerintem jártak Rachel és Frank. I can't believe Ez egy she's drug banging dealer, ez a Frank. Frank. Rachel straight up lied to my face. Why didn't she say anything? So who do you most want to blame? My fucking dad, of course. Hello?
No, you don't. Nem fog egymás után kétszer működni játékfolyam. Do you know what it's like to wait for your father to come home when you're a kid? Ever since he died, my life has been dipped in shit. Chloe, I am awesome. We are awesome. Hello? Are you even listening, Maxine? This is totally fucked up. What else have I changed? Max Caulfield. Hold on. Chloe, you have a visitor. Pedig be van kapcsolva. Na, úgyhogy akkor innen folytatjuk. Igen, ezt tudjuk már, hogy megváltoztatjuk a dolgokat azzal, hogy mit választunk mi játékosok. Immortal Pearl, nagyon szép napot! Ez itt a tenger. Patrik, nagyon szép napot kívánok! Sirályok és rák. Eddig király. Lehet, hogy most kezdődik el a 4. fejezet? Vagy nem annyira vágom, hogy most mi van. Ez még mindig az első Life is Strange. Hát ugye mi a harmadikkal kezdtük annak idején, Patrik, a True Colors-szal. Az 3 streamből megvolt, ez most már az 5. az első részből. Capat, nagyon szép napot! Igen, most kezdődik a 4. fejezet. Úgyhogy akkor azzal ért véget a harmadik, hogy hát sikerült visszamennünk 4 évet az időben. És kiderült, hogy hát Chloe most tolószékhez van kötve. Itt sétálunk vele éppen, Max-el. Hát ez elég szomi. De a faterja él. És hogyha megfigyelitek, Max is teljesen másképp öltözködik, szerintem itt nagyon barátkozott a Viktóriáékkal. It's weird hanging out with you again. I know. I'm glad we are, though. It was nice that you sent me actual letters. It's more than any of my other friends have done. Többiek nem And you even küldtek wrote neki on that levelet. cool parchment paper. It's so Max. So pretentious. Mi is régen találkoztunk But I már love vele, de writing legalább it írtunk like neki an leveleket. English poet. You deserve the best stationery. Probably easier to write than to visit me. I don't mean that in a bitchy way. Not totally. Hát egy picit azért lebaszott minket. You probably wanted to avoid awkward conversations like this. Pretty much. Yeah. Look, the worst thing you can do is treat me like a baby. I still want to laugh and talk shit with my best friend. Can we stop? This is seriously the best view of the sunset. Szeretném most is úgy nevetgélni a barátnőjével, mint régen. Nem akarja, hogy úgy kezelje, mint egy babát. See? Without you here, I'd have no clue. Bet you could take some amazing shots. Those beached whales are so sad. I kind of know how they feel. Amúgy ja, elég durvák ezek a partra vetett bálnák. You're a real survivor, Chloe. I know you have to deal with so much. I don't want anybody else feeling sorry for me. Nem akarom, hogy senki sajnálatot érezzen irántam. Along with my parents. My dad still feels guilty about buying me that car. Autóbalesete volt akkor, ebből most már biztosan kiderült, mert az édesapja az úgy érzi, hogy hibás a történtekért, mert hogy megvette neki azt az autót. Hát igen. Én azt gondolom, nem azt mondom, hogy az ő faterja hibás, hanem azt, hogy Amerikában nem kéne talán 12 éveseknek már autót venni. Jó, talán egy kicsit túloztam. Beszéljünk róla, szerintem, hogy is történt ez a baleset. X.
Are you okay to talk about the accident? We never actually have, huh? Nem beszéltek még There's ők not much to sem. say. Some prick in an SUV cut me off and I flew into a ditch. Do you remember everything? I saw everything in bullet time. I felt my back snap and that was the last thing I ever felt in my body. When I woke up in the hospital, I literally couldn't move a muscle. Jesus. I don't know what to say. Don't say anything. I'm just happy I did get to see you again. I could have ended up vanishing out of the blue like that girl from Blackwell. Ja, legalább ő nem tűnt teljesen el az életéből, mint az összes többi csaj, ugye, az iskolából. Vagy hát Blackwell Academy, igen, az iskola. És azt mondta még az imént, hogy úgy érezte a balesetet, mint hogyha akkor lelassult volna az idő, és egy kórházban ébredt arra, hogy egyáltalán nem érzi az izmait. Rachelre gondolsz? Mármint, hogy ő nem törődik már vele? Ugye Amber Rachel az eltűnt csaj, akivel tudva levő, hogy nagyon-nagyon közel álltak egymáshoz. Úgy érzem, hangulatban ez most ide passzol. Hát játékfolyam. Jobbat nem is tehettél volna be. You mean Rachel Amber? When was the last time you talked to her? Never. I just read about her in the news. I didn't even know her name. You did? This is such a different world than when we were kids, isn't it? After that snow and eclipse, it's more like the end of the world. Mi ugye azért pontosan nem vagyunk azzal tisztában, hogy mi történt az elmúlt 4 évben, hiszen azt nem láttuk. Azt gondolod? Do you think so? I haven't kept up with the details. I have more time on my hands than you. Plus, I'm a science nerd. But none of this makes sense. I know things seem out of control, but as long as we're together, I don't feel afraid. Hanging out with you makes me feel like a total kid again. You don't even know. Listen, Chloe, I'm sorry I haven't been out to see you more. That was wrong. You're my best friend. Max, thanks for coming out to see me. You're doing awesome. I don't think so. My nose is getting cold. Maybe we should get back to my place? It is hella cold out here. Hella? I hate that word, no offense. None taken. Hát sajnálja Max, hogy nem látogatta meg többször. Ő a legjobb barátja, Chloe. És akkor végül is most visszamennek, mert kicsit elkezdett fázni a csaj. Milyen vidám ez a játék, nem? Nagyon kíváncsi vagyok, hogy majd vissza tudunk-e menni, és inkább nem belekontárkodni a múltba. It's a pretty high-tech lair. Feels like a high-tech cell. Hát egy konkrét kórház van itt a I'm lucky my lakásában. parents bust their ass to take care of me. I know it's hard for them. They're grateful you're here with them. Right. Especially when they can't even take a walk alone. Sometimes I act like a total teenage brat just to give them an excuse to yell at me. Pathetic, I know. Chloe, you're a great daughter. You're kind and sensitive when you don't even have to be. Trust me, I still get my rage on. Especially when a nurse has to watch while I take a dump so she can wipe my bum. Ó, Or when szegény. doctors flip me around like I was a science doll. I can't even imagine. But you're still amazing. You always have been since we were kids.
Thanks again for coming, Max. I, need to get my drink on. Can you bring me some water? Hozunk neki vizet. Ugye azt mondta, hogy hát az elég kellemetlen, ugye, amikor az ápolónőnek hát végignézi, hogy bekakál. Itt a víz. A karkötő, ez vajon az Ambertől származik? There's the old Chloe. Nem. Ez a sajátja csak. Ilyen punk rocker volt. That is so incredible. And she can browse cat videos on the web. Hát ez tényleg nagyon jó. Cat videos. Hát ne hülyéskedj. Mi más lehetne az interneten csinálni, mint macskás videókat nézni? Not that I can, but it would be fun. Man, Joyce and William built a whole new bathroom for Chloe. They're so great. Teljesen külön WC-t csináltak Chloe-nak. So cool that you're here again. I'm glad you think so. És az van kiírva rá, hogy opcionális, hogy gázmaszkot vegyél. Hogyha saját felelősségre bemész. Chloe's message board since the accident sure looks lonely. It's nice my parents sent a card at least. Ja, az ő szülei legalább küldtek valamit Chloe-nak. De miért nem tudom elolvasni? Ja, így. Chloe, tudod, hogy szeretünk, és a gondolatainkban és a szívünkben vagy. Reméljük, hogy hamarosan mosolyogni fogunk látni téged. Kérlek, legyél jól. Ryan és Vanessa Caulfield, ugye az én szüleim. Rád gondolunk. I wonder who this is. Kind of a generic card. Ez ki? Gondolnak rá. Dear Chloe. Annyira sajnáljuk, hogy ami történt, de tudd, hogy itt vagyok neked, ha bármire szükséged van. Remélem hamarosan jobban leszel, és újra láthatlak. Megan. Emlékeztek ilyen nevű lányra, hogy Megan? Én nem. I wasn't very available to Chloe. Real nice. Megan Fox. Azt én is ismerem. Vagy hát megismernem közelebbről is. Szóval. És gondoltam, hogy bedobok neked egy gyors jegyzetet, hogy tudd, hogy gondolok rád. Tök bénának érzem, hogy ilyen hülyeségeket írok neked, mint például remélem, hogy jól vagy, stb. Tudom, hogy az életed teljesen más most, de nem akarom, hogy a barátságunk útjába álljon. Igen, nem voltam itt a közeledben mostanában, de ez hamarosan megváltozik. Love, Max. Ja, ezt én írtam. Oké, tehát ezt én írtam neki. Vozsó, nagyon szép napot kívánok! At least I sent road trip selfies to Chloe. Azt a kurva, milyen pólója van. Great. Na hát azért, nem tudom. Az egyébként jó lehet neki? Most nem tudom, én ezen amúgy sokat gondolkodtam, hogy hogyha ilyen szerencsétlenség történik valakivel, az, hogy én meg bulizok a tengerparton vicces pólóban, az biztos, hogy jó, hogy azt küldözgetem neki? Nem tudom. Azt szokták mondani, vagy hát volt egy ilyen film is, aminek ez volt a tapasztalata. Az életre valók? Nem tudom mi volt a címe, srácok, egy francia film volt, aminek az volt a tanulsága, hogy attól, hogy az illető tolószékes, ne kezeld másként. Mert neki az a legszarabb, hogyha azt érzi, hogy folyamatosan lesajnálod. Köszönöm szépen, Vice Course, nagyon szép napot kívánok, és neked is remorsz lesz. Üdös kecibe, bocsánat. Két változata is van, van egy régebbi és van egy újabb is. Ez nem annyira régi ez a film, amire én gondolok. Egy fekete srác viseli a gondját a nagyon gazdag, tolószékes fehér csávónak. Már nem emlékszem a nevükre, azért a bőrszínüket neveztem meg. Snow globes are taking over. Azért van egy gyűjteménye ezekből a kis szuvenírekből.
Oh, the snow dough. I guess not everything changed. Erős a gyanúm, hogy horror lesz, holnap remorse lesz, de nem azt folytatjuk, mert holnap fog megjelenni egy vadonatúj horrorjáték. Úgyhogy horror lesz pénteken, este, de nem azt folytatjuk, még mindenképpen folytatni fogjuk, de most játszunk a vadonatúj játékkal. Az is horror. The Quarry. Mi a fasz? Eltűnt a képernyőn, bocsánat. Ez a tévé, ez meg fog halni, srácok. Gyere vissza! Szavasz, Butcher! Nagyon szép napokat! Ő mindjárt meg is erősít ebben a hitemben, hogy ez a tévé ez el fog pusztulni. Anyád már! No, addig ide nézek. Hát ez teljesen meghalt. Most azt látom, hogy HDMI 3. Hogy mit fogok variálni? Hogy holnap a The Quarry tini horrorral fogunk játszani szerintem. Bocs, kihúzom meg, bedugom. Valami van. Remélem elbaszom az egész streamet. Na nézzük. Nem jött vissza a kép. Nektek megy még, azt látom. De a tévén én semmit nem látok. Igen, vinnünk kéne innivalót Chloe-nak, csak mondjuk jó lenne, ha látnám hozzá, hogy mi történik. Nem jó, mi a lófasz van, bassz meg, ne! Ne! Ez bazd meg még így is hangos volt, remorse lesz. Hogy nincs a fülemen. Gáz van, srácok. Nem látok semmit. Horror Gameplayben lesz, igen, az igazi. Mivel új horror lesz, így ezt nem kell fülesen hallgatnom, ugye? Hát szerintem nem árt. Tudod, hogy milyen lesz az a játék, Butcher, te is, mert játszottunk itt élőben, te már akkor is itt voltál. Az Until Dawn-nal, ez tök hasonló tini horror lesz, tehát ilyen kis bugyuta sztorira kell számítani, de rengeteg jumpscare-rel. Szerintem. Illetve ezerszer durvább lesz a grafikája, mint annak a játéknak volt. Glad to see you're as nosy as ever. I don't want to disappoint you. Yeah, megvan. Megvan. Na, visszatértem, srácok. A macit megnézzük, ez nagyon fontos. Illetve nekem ismerős Max pólójáról az a hot dog. I know Chloe is thirsty, so I better grab her some water. Jó van már, mindjárt viszunk neki, csak nem... Hullad meg addig. Hello, Chloe. She likes fluffy animals now. Imádja a plüss állatokat. Chloe már csak ilyen. That's a serious heat lamp. Ja, ilyen melegítő lámpája van. Amúgy, Butcher, mutatom. Konkrétan a szülei itt egy kórházat alakítottak ki a kis szobájában szegény Chloe-nak. Azt is tudjuk már az első 5 percből, hogy ez szerint autóbaleset érte. Az apja vett neki kocsit, és balesetet szenvedett, azért van most ágyhoz kötve. Does Chloe look at the garden and think about her childhood? She can't even feel the grass now. Na, durva. Tehát beszélni éppenséggel tud, de teljesen le van bénulva az egész csaj. At least Chloe doesn't weigh that much. Oh man. She has to use that ventilator just to breathe. Amúgy az. Amúgy normálisabb így, mint volt a másik verzióban, de azért, hát, szegény inkább lenne balfasz. Na, adjunk neki vizet. Drink up, Buttercup. Oh man. No wonder my throat is dry. I don't think I've talked this much the whole year. Have you ever thought about doing a podcast or something? Egész évben nem beszélt ennyit, mint most, hogy meglátogattuk. Right now. A podcast? Dude, I am a pod in a cast. Boring. Ouch.
It was just a thought. I know you're just trying to help. Yeah, that's become a bad habit of mine. You sound like an adult now. Mhm. It seems like we were kids in another life. Mire emlékszel? Szerintem itt a gyerekkorról kérdeznék, meg azt mondanátok ti is, nem srácok? Lehet már, akinek van kedve, az nyugodtan kapcsolódjon be és írja a betűket, hogy mit kérdezzünk. Én az Y-nal kezdeném. Patrik is így tenne, és Butcher is, úgyhogy már mehet is. What do you remember about us as kids? We all have different memories. I think about us as little Hát de még mennyire pirates, más emlékeink running and vannak, hiszen nem jumping ugyanaz through volt a Arcadia Bay. gyerekkorunk. Me too. But we're still pirates in our own way. Yeah, right. Check me out, Chloe of the Caribbean. No way will I get on a fucking boat now. Unless you're with me. As you can see, I can't keep all my other friends away. Nagyon-nagyon szeretett kalózosat játszani. Nem érkezett meg még harta. Ha fog egyáltalán, lehet, hogy vizsgákra készül. Most tényleg jó az Y válaszom? Igen, tényleg az. Which friends? Which friends did you hang out with the most? Megan Weaver, but you don't know her. She was cool. Tényleg nem ismerjük Megan Weavert. But after my accident, she Soha was nem too hallottuk, cool még for most az school. előbb a I levelet know I írt neki. wasn't around much. No excuses, I'm a loser. But I am trying to make things right. How? Dude, you're not Supermax. And I'm not trying to guilt trip you. That's what my parents are for. Huha, melyiket kérdezzük meg, hogy ne legyen nagyon gáz? Jól vannak a szüleid? X. Magányosnak érzed magadat? Y. Vagy szeretnek téged? Mármint a szüleid? B. Tudom, hogy mire utaltál, Patrik. Butcher volt a gyorsabb, úgyhogy legyen Y. I know this is a dumb question, but are you lonely here? Yes, dumb question. Igen, hülye I kérdés. don't mind being alone. I Well, can't nem- exactly go party like a rock star, though. Or get in any teen trouble with the folks. I think Joyce and William are incredible. Max, the accident has been so hard on them. Our insurance sucks, and the medical bills are fucking insane. Gondolom, igen, tehát, hogy nem igazán jó a biztosításuk, és kurvára drágák a gyógyszerek, úgyhogy jó nagy szarban vannak most a szülei. Képzelem. Hát most megkérdezhetem, hogy ki tudják-e fizetni őket, de most mit csinálják bezzeg egy középiskolás lányként, hogy faszomba segítenék ezen. Értitek? Én, egy középiskolás lány, hogyan fizessek? Vagy én, tanár. Két B és egy X, úgyhogy akkor B. Can they pay all the bills? No way. They keep the numbers away from me, but it doesn't take much research to find out I'm costing my parents almost $1 million a year. Azt a begyár 700-át. You're priceless. $1 millió No évente. pun intended. You're such a geek. That's why I love you. Of course, I know a geek when I be one. See, I'm practically a human entertainment system. Oh. It would be sweet to chill out together and watch a movie like when you'd spend the night at my house. What do you want to watch? I think I'm in like a mellow Blade Runner mood. Egy Blade Runner-t I always nézem cry meg. at the end. Bazd meg, Plus, nem you know, I erről always jutott wanted eszembe, to meg have se cool néztük a colored majmok bangs like bolygóját a... I know. You would look incredible with Borennel. blue hair. Now let's get this show on the road. And you better not fall asleep on me like you always do when we watch movies. I remember, Max. Swear I won't fall asleep. Not when you're here. Not yet. Biztos, hogy be fog aludni. Hát, az a probléma ugye, hogy a Warrenner a randit azt egy teljesen más világban beszéltük meg. Amíg még nem változtattunk meg mindent 4 évvel ezelőtt. Belekukkan csak fiókba. Majd azt mondom, hogy She ott has to kerestem a use a lot of videókazettát. lotion to keep her blood circulating.
Nothing but medical supplies. Ja, itt mindenhol izé van. Gyógyszer, meg... Szerintetek miért nem itt kerestem amúgy a tévé alatt? Bocs. Na, ide a Blade Runnerre. Here's the DVD. Ennyi. Be is rakom. Én nem ilyen megfontolásból, Butcher, de azt mondanám, hogy ha tudunk, akkor menjünk vissza, és inkább legyen minden úgy, ahogy volt. Fogadjunk, mindjárt bealszik. Az amúgy annyira szar, nem, srácok? Nem tudom, voltatok-e már ilyen helyzetben, hogyha szülőkkel, barátokkal, csajoddal kiálltok nézni egy filmet, és akkor közben elszundikál. Akkor így... Az olyan furcsa érzés, nem? Hogy te most akkor mi a lófaszt kezd magaddal? Hát, ha megszaludt be, úgy látszik. Csináltunk egy selfit az ágyon reggel Chloe-val, és annak a képnek a segítségével vissza tudunk menni. Szerinted igen? How dare you? I know you were beat down after the day with me, and Blade Runner is a pretty dreamy movie to watch at night. Do you think Deckard is a replicant? Sorry, Azt se I tudom can ki az see a you're not Deckard, wide awake mondja like mindjárt me. Max. No, I'm sorry I crashed so hard. Were you okay? I do have a mother and father when you're not falling asleep on me. You are a bitch in the morning. It's the company I keep. Yesterday was such a blast. It was great seeing you. I know things were different when we were just dorky kids. Én amúgy but valószínűleg megbolondultam volna being már. with you made me feel like when we were little pirates, jumping and running through the forests again. It meant Mármint a a lot Max to helyében. me just to chill out with you and bullshit. Fuck. I'm getting my regular head pains. Can you pretty please go upstairs and get my morphine injector in the bathroom? Igen, Morphine injector? durva. It's total Star Trek shit. You can't even see the needle. Seriously, I need it. My parents keep the swag upstairs because they think I can't get to it. But you can, Belebasszuk a Max. morfiumot. Like a pirate, right? I'm on it, Chloe. Ez mondjuk kemény. Ezt nem mindenkinek osztogatnak csak úgy morfiumot, akkor már nagyon-nagyon-nagyon nagy gáznak kell lennie. Ilyen szép lakásuk van. Ez hasonló volt egyébként akkor is, amikor itt... amikor itt megakadályoztuk azt a bizonyos halálát neki, Williamnek, a fatárnak. Victoria írt. Kíváncsi vagyok egyébként, hogy most milyen mert elvileg most jó puszipajtások vagyunk Victoriával. Taylor, Victoria. Mi? Rendben vagyunk? Csak biztos akartam lenni benne, mert hogy olyan gyorsan elmentél. Nathan is aggódik. Hogyha beszélni akarsz, csak hívd fel. És ugye erre nem reagáltunk neki, akkor megint csak írt Victoria, hogy ha mérges vagy, csak mondd el, oké? Ha beszélni akarsz, az ajtóm nyitva áll. Szeretlek. Jó, Victoria. Taylor mit írt? Mi? Cried like a bitch. Sírt. Sírt Taylor, de nem tudjuk, hogy miért.
Thanks again for taking me to see my... Köszi, hogy elvittél meglátogatni az anyukámat. Szerintem inkább őt akarná a lányának, mint engem. Szerintem nem, mondja Max. Az édes anyád egy menő arc. Fordítsuk így, jó? Mint te. Úgy bőgtem, mint egy picsa. Ahogy én is, mondja Max, itt akkor nagy összeborulások voltak. Csak te nem láttad. Nincs azzal semmi baj, hogyha valaki sírva fakad. Későre jár. Hamarosan megdöglik a telefonom. Majd hív vissza. Oké. Istenem, Nathan. Lehet, hogy itt annyira nem nagy fasz, mint amúgy. In the dark room. A sötét szobában, hogy hívják ezt, ahol hívják elő a fotókat. Igen, ott készül a versenyre. Hát ezt nem hiszem el. Egyébként annyira nem jók ezek, srácok, most, hogyha valami technikai dolgot megoszthatok veletek. Nem bánjátok. Ezek az ilyen dupla aksik, ezek nem valami nagy számok ám. Elég hamar lemerülnek. Tehát, hogyha bemennétek a boltba, aztán ilyet akartok venni, annyira nem jó. Oké, fasz, hogy így nyugodtan tudom cserélgetni, meg a mobil töltővel simán addig a másikat rárakhatom, de kurva szarul bírják. Az anyád 700-át. Ja, megvan. Na, még azt nézzük meg, hogy az anyám mit írt. Ez annyira durva egyébként, srácok, egy pillanatra gondoljatok már bele, várjuk. Tehát amikor a mobilomra, Messengeren ír a saját anyám, azt nem olvasom el. De ebben a videójátékban, jaj, mit írt az anyám? Itt az ideje, hogy áttérjünk digitálisba, mondja anyu. Majd fölhívlak, mennem kell, mondom én, mint Max. Don't pout, az mi a csöcsöm? Hé, drágám, remélem nem felejtetted el meglocsolni a növényt, amit kaptál tőlünk, de ne is hagyd, hogy elszáradjon, mármint, hogy túl sok vizet kapjon. Ha meg tudnál, biztos kiporolná a segged. Tudja? Tudja, de vissza szoktam hívni még aznap, vagy valami, csak mindig vagy rosszkor telefonál, vagy akkor nem érek rá, amikor el kéne olvasnom az üzenetét. De nem szoktam egy napnál tovább húzni, hogy válaszoljak. These whales are just a preview of the tornado to come. And the Prescott Foundation? Mi van? Jesus. A tornádó dobta ki a Rachel bálnákat. Amber is even missing in this reality. I guess I can't change everything. Ez kemény mondjuk, hogy a Rachel az itt is eltűnt. És, ja, tiszta kemény. Hát ezek ilyen szürke bálnák. És elérte őket a végzet. A parton haldokolnak, vagy már meghaltak. De a videókon nem látszik semmiféle oka ennek az egésznek, tehát hogy valami károsanyag kibocsátással, vagy bármi szokatlan lenne az óceánban, ami ezt megmagyarázná. A biológusok, meg úgy általában a tudósok hát azért próbálkoznak rájönni, hogy mi a helyzet. És vizsgálják a mintákat, amiket vettek ezekből a bálnákból.
És itt is ugye a Prescott, aki a Nathannek a szülei, azok itt is külön támogatják, ezek a nagyon jó fejek, hogy sikerüljön a bálnákat kikutatni, hogy mi okozta a halálukat. Már 6 hónapja nem találták itt Rachel Ambert. Igen. A rendőrség és az FBI talált némi nyomot. Ami érdekelte a helyi reality show-t, hogy mondják ezt magyarul? Reality-nek mondják magyarul is, nem? Ja, ilyen valóságshow. Ez mondjuk elég gáz. Tehát megtalálni nem találták meg Rachel Ambert, de már egy reality-t csináltak az eltűnéséből. Igen, amúgy az nem biztos hasznos lehetne a másik világban is. Hey, William. Hogy ne tudnánk? Am I bothering Én you? drukkoltam neki, nagyon yes, Max, Patrik. I love going through bills. Kidding. How can you bother me? I haven't seen you in forever. I know. You look exactly the same. It's so cool. Good. Or I'd be scared if I didn't look like me. Of course, you seem more adult now. So what's on your mind? Chloe... Joyce. Francba. Kár, hogy az Ambert nem tudom tőle megkérdezni. Jó, hát akkor beszélgessünk nyilván a lányáról, mi másról. Most mit érdekel engem a Joyce? Hát azt arra is rá tudunk kérdezni, végül is megkérdezhetjük, hogy vele mi a helyzet. Ugye ez a felesége, akinek hát már a biztonsági őr az új pasia a másik világban. Alanir, nagyon szép napot kívánok! I don't know how to say this, but I'm truly sorry about what happened to Chloe. Me too. All it takes is a few minutes to change a girl's whole life. But she's alive. She's been a trooper. Örülök, hogy itt vagy inkább. Miért lenne mérges rám a Chloe? Mert hogy azért ritkán látogatom? Hát más meg soha. She is amazing. I'm so glad you're here to help her. And be your father. Ez mondjuk elég nagy fasság I'm so volt, hogy glad ezt Joyce mondtam. is here to help us both. Mert ez Max, ugye nekik nem fura, hogy él a pater. Just hate to think of what would happen to Chloe if I wasn't here. William, I just want you to know that whatever happens, I'll always be here for Chloe. Always. I know you will, Max. Mindig itt leszek Chloe-nak, bármi is történjen. És tényleg azon gondolkozott a pater, hogy mi van, hogyha ő nincs itt, mert ugye ő vette neki az autót, ami miatt aztán balesete lett. És valóban, hogyha nem mentjük meg a patert, akkor nem lesz balesete, mert nem kap autót. Hoppá! Geci durva. Joyce? Being around you and Joyce again is so nostalgic. Very old school, as they say. I think it's great for Chloe to see you. Makes Joyce happy, too. So, it's not all bad news in Arcadia Bay. Or is it? Rachel Amber, itt van! Meg tudjuk kérdezni Rachel Ambert. I was reading about that missing girl. Rachel Amber. Oh, yes, she went to Blackwell, right? Igen. Oh, poor thing. That's a real nightmare for a family. I get scared thinking about Chloe and that we might lose her someday. Szevasz, Dani, nagyon szép napod. Nem sok mindent tudtunk meg ebből. Nyilván miért tudnánk ettől a faszitól, hogy mi van az Amberrel. Csak annyit mondott, hogy milyen nehéz lehet a családjának, hogy ugye eltűnt a kislányuk. És hát nem, ő is sokat gondol rá, hogy mi lenne velük, hogyha Chloe már nem lenne. A Prescott family-re is kérdezünk rá. The Prescott family might be bad news. What do you think about them? Evil. Next question. Sounds like you know them well. Elég jól More ismeri than I őket, want ő to. tudja, hogy ők gonoszok. Joyce has to work for those greedy bastards at Pan Estates. I don't even like to think about it.
Az időjárásról is What do you megkérdezem. think is going on with all of this crazy weather and animals dying? Nobody knows, right? It is Nostradamus type shit, pardon my French. But all I actually care about now is Chloe and Joyce. My family. Leszarja. Leszarja a csávó. Hogy mi van az időjárás, hogy tornádó, megdöglenek az állatok, főként a bálnák, ugye? Ő csak a családjával szeretne foglalkozni. I was impressed by Chloe's room and all the high-tech equipment. Most megdicsérjük, hogy milyen fasz You could buy a few mansions for what it all costs. szobát csinált neki. Insurance helps, but I don't know, Max. I know it must be hard on you guys financially. These bills are more like crushing. We have to mortgage our home, and that's pretty scary. But we'll get through it. Price is always right. Get it? No? I have to go see if Chloe needs anything. It was so great talking with you again. You act like it's the Ment ma last suliban a time. kinti röpi? Én nem Please, röpiztem keep me from kint. these bills whenever you want. Mármint a pályán nem, mert amúgy ütögettem röplabdát. A lányok röpiztek, csak a homokban. Én rettentő módon felbasztam volna az agyamat, ha telemegy homokkal a cipőm. Bonjour. That's great they finally went to Paris. Most szopatsz, ugye? Mi az, hogy a kontroller töltöttségi szintje? Azt a kurva! Azt a kurva! Hát bazd meg, most cseréltem ki! Lehet, hogy elfelejtettem feltölteni a másikat is. Jól vagyok, srácok! Csak az agyam nem jó. Nem, de azért kacsingat a szeme rendesen. Kinek? Hát most akkor visszarakom ezt, aztán azt hiszem még elem is van egyébként itthon, hogyha ezt nagyon elbasztam volna. Bladeland, nagyon szép napot. Ez hogy áll? Hát ebben még van egy kevés. Damn. This is just for Chloe's basic supplies. Azt a kurva, nézzétek meg mennyi dollár. Csak a normál cucc. Jaj, de hülye fasz vagyok, hát nem a izéért indultam, bazd meg, morfin injekció. A francba injekciózni kell a csajt. De hülye vagyok. Bocs. Srácok, azt hiszem az emeleten van. A morfium. Ez volt ugye a régi szobája, a punk szobája. Ne nézelődj, bazd meg! Hát egész máshogy néz ki, mint a mi világunkban. Itt van egy levél. Too bad Joyce and William can't get any help from the Prescott Foundation. Dorothy nagynéni írt a csajnak, hogy Dear Joyce, ugye az anyuka. Köszi, hogy tájékoztatsz minket Chloe-nak az állapotáról. Csak elképzelni tudom, hogy mind mentek most keresztül Williammel. Annyira sajnálom, hogy nem tudok segíteni. Mint mindenki más. Én is víz alatt vagyok a saját számláimmal, ugye a gyógyszer számláimmal. Kérlek, öleld meg helyettem is Chloe-t, és a legjobbakat kívánom nektek. Hát Dorothy-tól is kértek segítséget ugye a gyógyszerekre, de saját magának is nagyon-nagyon sok gyógyszert kell vásárolnia, akkor ő is beteg. És így kurva drágák. Mondjuk hol nem. Hol nem drágák a gyógyszerek. They bought crutches for Chloe, hoping she might walk again. Hát igen. Vettek neki ilyet is, de hát arra sok szüksége nem lesz sajnos. Toys? I kinda wanna open this and see what's in Hát here. Bladeland nem is felütött cuccottól. Shoes. Nem Chloe dealertől always vesszük, did a hanem lot a of stomping kórházból. around in her boots.
I never heard much about William's brother. Williamnek van egy testvére is, ugye ő az apuka. Bocsánatot kér ugye, hello Bill. Be fogok fosni ezen komolyan, hogy még egyszer kijön ez az üzenet. Bocsi, hogy nem maradtam elérhető, vagy nem voltam elérhető a baleset óta. Salt Lake City to oversee a new parking lot. Oda kell menned, ahol a munka van, tehát hogy el kellett mennie a környékről, hogy találjon egy újabb ilyen, hát most parkolóőr? Szerintem parkolóőr. Azt bárcsak küldhettem volna nagyobb csekket, de tudod a történetet. A pénz senkinek sem a kedvence. Fúj pénz. Remélem, hogy jövő tavasszal meglátogatsz minket. Csókoljuk Chloe-t, vagy csókold meg helyettem Chloe-t és Joyce-t. Kitartás, Billy. És Aaronnak hívják a bátyját. Ő legalább küldött egy kis pénzt. Annyit tudott segíteni. Hát ide most leülünk akkor, jó? Azt elgondolkozunk az élet nagy dolgairól. I'm still overwhelmed by this new reality. And I feel so guilty for putting Chloe and her family through this. I could give Chloe the choice of keeping William alive. Hát igen, mi is pontosan így gondoljuk, srácok, hogy ez túlságosan kegyetlen lenne, hogyha... Ez amúgy durva, nem? Most gondoljatok bele, hogy meghal a paterja, az a jobbik verzió. Durva. Nem nagyon tud jól alakulni Chloe-nek a sztoria. Igazából bármit is teszünk. És akkor itt méregettük gyerekkoromban, hogy ki milyen magas. I guess we stopped growing up together. Együtt álltak meg a növésben. At least we never had to hide from step-douche. A blue butterfly? I'm sure this is a total coincidence. Hát igen. Ez csak egy véletlen, hogy éppen egy pillangót találtunk itt, egy festményt. Ugye a pillangó effektus. Na de hol van a gyógyszer, öregem? Oh, Max, it is so nice to have you around. Na, hát akkor csak megmondja a Joyce, nem? Joyce, hol van a kemény cucc? Te dohányzol itt? Fúj. Hogyha ő nem dohányzik, akkor a másik verzióban a Chloe dohányzik a lakásban, úgyhogy ez mindenképpen cigitől bűzlik ez a lakás. Good morning, Max. Oh, you and Chloe are so much quieter now than when you were kids. I remember. It's nice waking up in your house Sokkal again. csendesebbek vagyunk, mint amikor William gyerekek and I love voltunk. it. Finally seeing you and Chloe together after all these years. After the accident. Hát Chloe. Kérdezzük Chloe-t. És így nem játszhatunk Warren péniszével a majmogolója alatt? De szerintem visszamegyünk, aztán majd játszunk vele. I wish I was a better friend. I know Chloe doesn't get many visitors. Oh, Max, you're Chloe's best friend for a reason. You're here exactly when she needs you. Okkal vagyunk a legjobb barátai, pont akkor vagyunk itt, amikor szüksége van ránk. Chloe needs help. Vagy remélem? Vagy melyiket mondjuk? X vagy B? Hogy remélem, hogy jó barátai vagyunk, és éppen akkor vagyunk itt, amikor szükségünk van rá. X, vagy
elismételhetnénk, hogy szüksége van, akkor lehet, hogy valamit kifejt ebből, hogy még valamire szüksége van. Köszi szépen, srácok, akkor B. Who helps Chloe out when you guys are at work? We have a series of revolving nurses and caretakers. Chloe still causes trouble, even if she can't move. Még így is problémát Chloe's csinál. condition is not improving. Her respiratory system is very weak, and she... Do you know what I'm saying? Joyce. I'm so sorry you have to go through all this. Igen, nem Bad javul a or helyzete. good, I embrace every moment with my daughter and my husband. This is what it means to be a family, and we'll always be one. Szerintem arra No matter utalt, what. nagyon-nagyon valószínű, hogy Joyce arra utalt, hogy előbb-utóbb meg fog halni a lánya. Egyáltalán semmit nem javul az állapota. És mi a tökömet mondott? Még valamit el akartam mesélni arról, amit az előbb mondott, hogy ja, hogy hát amikor ők nincsenek itthon, akkor mindig fogadniuk kell nővért, vagy egy gondnokot, vagy akárkit, hogy segítsen Chloe-nak. Meg gondolom az se olcsó tudsz. Amúgy. How are you doing, Joyce? I'm doing the best I can, Max. I won't lie, it's difficult, but nobody said life was easy here in Arcadia Bay. Senki sem mondta, hogy könnyű lesz az élet, nem akar hazudni, tényleg nehéz. David Madsen? Na várjál. Mi a faszért kér? Mondjuk vicces lenne. Kérdezzünk már rá, nem? A Davidre. Hát itt elvileg semmi közük nincsen egymáshoz, hiszen a férj nem halt meg. A David, az pedig itt buszsofőr. Nem pedig ilyen biztonsági őr. Do you know somebody named David Madsen? He, might hang out at the Two Whales. Well, that was random. Yeah, he's Hát a ez tényleg bus elég random driver. volt. He comes in sometimes. Cute, quiet. Why? Oh, I was just curious. You always were. Nice to see that everything doesn't change. Jó látni, hogy nem minden változott, mert mindig kíváncsiak voltunk. Nem, ő egyáltalán nem értette, hogy ezt mi a faszért kérdeztük, de nem baj. Sok a munka. Plus, you guys have to work too. Bill and I have no time for ourselves. Nincs We're working egymásra more than we're időnk. living. I even had to take a part-time gig magunkra. at Pan Estates. Ugh. Do you know the Prescotts? I know that Sean Prescott won't be happy until he owns everything in Arcadia Bay. Stay away from his son, Nathan. Mindenki vágja, hogy a Nathan az egy fasz. Nem tudom, mi ez az Echo habok, de már rákérdezek. So, what do you think is going on here with all of this eco-havoc? Ja, Maybe ja, dehogy Arcadia nem. Bay Hát, just wants to be left economy. alone. Nak a I know the rövidítése. feeling. Honestly, I don't give a shit about too much outside our house. I don't blame you, Joyce. Except now we have dead birds and beach whales outside our front door. So maybe I should care, for Chloe's sake. Igen, tehát ő úgy érzi, hogy mégiscsak törődnie kéne vele, mert ez nem normális, legalább Chloe kedvéért, hogy hát ugye halott madarak, döglött bálnák vannak hát jóformán a bejáratuk előtt. I have to tell you how much I love seeing you and William together again. He's been such a hero through all this. Chloe and I, we're lucky to have him. William még mindig olyan, mint régen? Is William still the same? After everything that's happened? For better and for worse. But always for the better. I never thought I'd love a man so much I can't imagine life without him. It sounds corny, I know. You rule, Joyce. Shit. Nem Things tudja would be elképzelni az different if I életét did. nélkül. Hát pedig, I like how you think. ha én kid. visszamegyek I az better get időben, back akkor to elfogja. Chloe now. It's good talking with you, Joyce. You too, honey. Hú, de kemény srácok. Azt a betyár 700-át. Nézzük meg a képeket is. Look at them. They have no idea what's in their future. Hát, mintha bárki tudná egyébként, hogy mi lesz a jövőben.
That is such a sweet shot of Chloe. I wonder who took the picture. Ja, nem tudom én sem, hogy ki csinált ezt a képet It's good Chloe-ról. for Chloe to stay in touch with her friends. Ja, igen, igen. Én is azt gondolom, de most ez durva lenne ezért kihúzni ezt innen, nem? Egyébként srácok, Epicen ingyenes a Man Eater, és majd jövő csütörtökön a Supraland. Nem vágom, amúgy. A Supralandet tudom, de nem tetszett. A Man Eatert meg nem tudom. It's all about you, Arcadia Bay, isn't it? Cápás játék. Azt hittem, hogy ilyen férfi faló csajokról szól a játék. Mint például Nelly Furtado. Ezt vágjátok, ugye? De mekkora sláger volt, amikor én voltam vagy 20 éves. Na, viszont itt kell lennie, srácok, a morfiumnak. Nézzünk a tükörbe, köpjük le. How's it going, Time Tripper? Funny. I think I look older. Ja, egy kicsit így idősebbnek néz ki, mint a hát ilyen gyerekesebb ruháiban. Here it is. Ennyi. I never thought I'd be delivering morphine to my best friend. Hát, ja. The bathroom looks almost the same. Just more medicine. Ja, nagyon hasonlóan néz ki egyébként a fürdőszoba, csak több a gyógyszer. Nothing here. It's cool that Chloe uses natural medicine too. De amúgy tehát az injekcióban benne van szerintetek? Srácok, most kész vagyunk? Vagy még meg kéne találni hozzá a cuccot is, amit felszívunk az injekcióba? Bár... Mondjuk mi a tököm ne lenne ott mellette amúgy? Még a konyhába benézek, bocsi. Na várjál, a süti ízébe csak belenyúlunk. Áll ide? No change to spare anymore. Now it's back to cookies. Amúgy én imádom az ilyen sütiket. Ja, mondjuk nem hülyeség, mert ugye nincs itthon éppen orvos, akkor hát ezt nem annyira jó túllőni, nem? Ez teljesen logikus, köszi. Bocsánat. That must be her mighty morphine machine. Ne csináld ezt többé! Jó, srácok, akkor most tartunk egy rövid szünetet, mégpedig azért, mert akkor addig kicserélem az elemet. Vagy hát rakok bele elemet, mert elfelejtettem feltölteni ezeket a faszopó aksikat. Aztán jövünk vissza és folytatjuk.
Na, itt is vagyok, srácok, aztán igyekszem nem tartani több szünetet a mai streamben. Pisil nem tudtam elmenni, úgyhogy ez nem biztos, de reméljük, hogy így lesz. Nem valami vidám a játék, azt azért hozzátenném. És még valami egy kicsit furcsa. Én találtam egy új nevet Bucsára csajos csütörtök helyett. Következő módon hangzik. 30-as férfiak klubja. Thanks for her. Micsoda? Ezt nem hallottam, hogy mit mondom. Na, adjuk be neki. Finally. Give me the blue pill. I'm sorry. I'm nosy, but not precise. Go ahead and plug it right in. It's so easy. Bocs. And painless. Kösz. Nagyon köszönjük. Okay, but get ready to yell for your folks if I screw up. Oh, trust me. I will. Jó, nem történt semmi amúgy, srácok, csak beadtuk morfint. But you caught me on a good day. Max, I'm so grateful that I'm even able to hang out with you. See, I'm getting mushy. I'm already high. You're so adorable. Do you want anything else? Nem fog. Stop me if I'm being too emo, but can you grab one of the photo albums over there? Na, hozzunk I'd neki like to check out fotóalbumot. some old pictures of us when we were kids. Please. My diary is like emo ground zero. Plus, Max Caulfield does not pass up a photo op with Chloe Price. Ever. Nem tudom, hogy hol kell keresni amúgy a fotóalbumot. Talán itt a fiókban. Oh my god. I made that mix for her when we were 12. Amikor 12 évesek voltunk, akkor csináltam neki ezt a CD mixet. Silver Fun, nagyon szép napot. Pirate Power, nagyon rá voltak állva a kalózokra. Hát ugye Johnny Depp meg kicsit leállt a kalózokról az elmúlt 6 évben. Nem mint hogyha önszántából tette volna. Hol lehet szerintetek ez a fotóalbum? Mondjuk itt. Aha, itt van. Na, nézzük meg közösen, biztos nem lesz ez szomorú. Is that okay? Perfect. Oh my god, look how little we are there. We look like toys. I remember that day by the lighthouse. My dad was pissed at us. He actually tried to give us a timeout. And you laughed at him. My dad would have banished me. Nem tudom, mit csinálhattunk ott a Lighthouse-nál, hogy ennyire kiakadt a faterja. Whoa, awesome picture. We look so badass in our pirate gear. Igen. We should have taken over Arcadia Bay when we had the chance. Megint a kalózos cucc. There's still time for you. Hát igen. Oh man, there we are making pancakes. I love that shot of us. It's hard to believe my dad took that picture only 5 years ago. Csak 5 éve történt ez, amikor Literally ezt a seems képet like csinálta. yesterday. Úgy tűnik, mint a tegnap lett I wish it volna, was. amikor sütit Me csináltunk. This photo. Maybe I could. Igen, srácok. Hogyha azt a fotót... Listen, Max. My respiratory system is failing, and it's A only getting keringési worse. rendszere tönkre fog menni. I've heard the doctors talking about it when they thought I was zonked out. So, I know I'm just putting off the inevitable while my parents suffer along, and I will too. This isn't how I want things to end. What? What are you saying? Hát, bocsánat. I'm saying that being with you again has been so special. I just wanted to feel like when we were kids running around Arcadia Bay and everything was possible, and you made me feel that way today.
I want this time with you to be my last memory. De You understand? azt akarom, hogy ez legyen az utolsó emlékem. All you have to do is crank up the IV to 11. Csak át kell állítani a gépet. Na ne bassz! Most konkrétan eutanáziát kell végrehajtanunk, srácok. Vagy nem? X az, hogy igen. Hagyjuk meghalni. B az, hogy nem. A, hogy nem tudjuk. Jó, akkor minek csinálnánk meg, hogyha úgyis visszaforgatjuk az időt, így van. Szerintem is az logikusan hangzik. Chloe. I can't. It wrecks me to see you in any pain, but I don't have any right to do this. I'm an adult. I'm giving you the right. But Joyce and William. I already said my goodbyes to them, but they won't honor my wishes. You will, right? I can't kill you with an overdose. Max, I'm dying from my illness, not my dosage. This accelerates the process. I'd rather go out on a wave than a rock. And I want my best friend to help me out. I am going to help you, but not like that. You have to believe me, Chloe. Why, Max? You're just bailing on me like everybody else. Why don't you go now? Igen, You've been wanting to since you got here, right? So go and don't come back. Oké. Megyek csak vissza az időben. Chloe, I am never leaving you again. Na gyerünk. I'm sorry, William. Igen, megcsináljuk, visszamegyünk. Igen, de alapvetően meg teljesen igaza van Butcher, azt kell, hogy mondjam. Tehát tulajdonképpen mások kedvéért valakit szenvedni hagyni, az kegyetlenség, én azt gondolom. Nem gondoltam, hogy most ebben a kis csajos csütörtökön a videójátékban itt az eutanáziáról fogunk vitatkozni. De bazd meg, ha ő meg szeretne halni, akkor hagyni kéne. Nincs meg hozzá, tehát ő nem tudja megtenni. Még megölni sem tudja magát. Csak rá kell koncentrálnunk a fotóra és visszatekerjük az időt. Ha? Nem jó? Most jó. Na nézzük, hol lyukadunk ki. Someday Dad'll get one of them newfangled computers. I hope the flash didn't scare you, Max. Jó, pont ugyanoda. This is a keeper. Valószínűleg most, igen, most hívják telefonon és hagynunk kell. Hello? Hagynunk kell, hogy elinduljon a kocsival. What? És a pater halljon meg. Oh, I didn't know Basz you meg had to get durva. groceries. Of course I'll come pick you up. Elmegy Joyce-ért, és nem jön vissza. Shit, where are my keys? That's $1 for the swear jar. You mean your college fund? Aha! You can't hide from me forever. And no Chloe and Max wine tasting session. Dad. Don't blow it, because tonight your mother promised to make us a world-famous salmon surprise with chocolate cake for dessert. Igen, Max, itt látjuk utoljára videómat. She's never leaving me. That makes all of us. Max, you are being so fucking strange. Like you're never gonna see us again. Na vajon miért? Chloe, I'm so sorry.
I tried to make things different for you. I did try. I'm sorry. I don't know exactly what you're Hát talking nyilván about, nem but tudja, ne come dumálj on. hülyeségeket. You have Max. made things different, like my whole life. You're my best friend. I've got you and a great family. What's to be sorry for? We'll be best friends forever. And when we grow up, we're taking over the world. Listen, whatever happens, I want you to be strong. Even if you feel like I wasn't there for you. Because I will never abandon you, Chloe. I'll always have your back. Always. Igen, itt van a temetés. És ugye nem kapta meg. Nem kapta meg a kulcsot. Tehát az új autót. Ahol balesetet szenvedett ugye a Chloe az új kocsijával, amit a szolártól kapott. Jó, hát meg kell próbálnunk, srácok, hogy most így ebben a formában a Punk Chloe-nak segítünk. Perzsia, nagyon szép napot! Igen, és a jól ismert Ruciban vagyunk, úgyhogy visszakerültünk oda, ahol voltunk. Chloe! Így van, Perzsia. Oh yeah, now you suddenly want to kiss me? You have your chance. I'm so glad you're here. You sound high, but thanks for the morning grope. Since we were up all night playing CSI Arcadia Bay, I was still spaced out here trying to put all this info together. Max, did you forget we've gone over this? I hope you weren't messing around with time while I was sleeping. Not anymore. I'm just spaced out too. Welcome back to the real world, Max. I don't think I can ever tell Chloe about what happened. Nem, soha nem kéne róla beszélni Chloe-nak. Ezt biztos, hogy nem. Ezt szépen megtartjuk magunknak. Ezt a kis kiruccanást az alternatív valóságba. Let's look at the big board and see all our pieces in the puzzle so far. Ja, nézzük a képet, aztán rakjuk össze a különböző darabkákat. Bár én mondjuk abszolút nem emlékszem, srácok, hogy This butterfly photo seems like éppen mi a volt. million years ago. Ugye How az much time have we iskolába altered betörés since? után járunk már. És össze akarjuk rakni, hogy mi van So ezzel a... close yet so far away. We have to do 3 main things. Right. What things? 1. Decipher Frank's logbook. 2. Get Nathan's phone to find out where he's been during the Vortex Club parties with Kate and Rachel. And see whatever hidden shit he's got in his messages. 3. Beat Stepdouche Dan until he tells us about Frank, Nathan, and the dark room. Too bad I don't have a gun anymore. Jaj. Yes, that's the solution. We'll have to do this on our own. Dude, at least let me kick his ass, then rewind. Fine, whatevs. It's your power. Which I can't waste on shit like that. Or Blackwell would be in big trouble. You didn't even let me take that money to pay Frank off. And I'm glad. We have to be better than that. I know. You should get busy in the garage to see what dirt you can dig up. I'm gonna cyberstalk some names and see where that leads.
Or to who? And be careful of Stepcrack. Unless you want to hang out with him after you stood up for his ass yesterday. Oh, please. Jaj. Már elkezdett ilyen kis féltékenységi jelentet tolni, hogy ugye igazat adtunk a Davidnek, It's way too dangerous, and I need to és navigate biztos vele the akarunk present lógni without a messing up the past. mostohapaterral. Oh no. Ott a madár. That poor little bird has been trapped in here. Jó, engedjük ki ezt a madarat. Nagyon gyorsan. Felkapcsoljuk a villanyt. Hol a madár? Hol a madár? Ott a madár. Bird. Meg fog dögleni, ugye? Ki kéne nyitni neki az ablakot. Aha, azt. Nézzét, azt a kurva. Nehogy meghaj nekem. Kinyitjuk. Így. Hes! Húzzá innen, madárka. Oda ki. Fly, be free. Azaz. Ennyi. Hoppá! Hogy megcsináltam? Ennek következménye lesz, itt van fölöttem a pillangó. Hát, hogy nem döglik meg a madár, gondolom. Since David might be in there, I better mosey along for a change. A Nathannek kéne megszerezni a cuccait, hogy kiderüljön, hogy mi történt ott a Vortex Partyban. Eddig az összes madarat megmentettük. Hát igen. Mást nagyon nem sikerült eddig. Madarakkal könnyebb. Ezen a ponton már elvesztett minden szimpátiát a csaj számomra. Én kezdek neki megbocsátani, Cafat, az az igazság, hogy láttuk, hogy mi lett volna, ha. És így igazából ez boostol engem abban, hogy próbáljunk meg neki segíteni így ebben a valóságban. Na menjünk már akkor randizni vele, bazd meg! Ja, mondta, hogy mekkora király csaj a Chloe, írta a Warren, mint amennyire ő is, ugye? Mármint nem csaj, hanem ő is király. És hogy még akkor mindig áll az alkú a randira, persze. The most expensive restaurant in town? Fasz nem. David knows how to get on Joyce's good side. El fogunk menni a moziba. Húha. Az igen. Az számla, öregem. Ez itt a David, nem? Olvasgassuk el az üzeneteket, azt mondod? Hát írt a Chloe. Ez mondjuk annyira nem fontos. Mindjárt beszélünk Daviddel. Írt a Mutter. Elmondtam, hogy hát megöltük a növényt. És erre azt mondja az anyám, hogy nagyon sajnálom, drágám, vegyél egy újat. Visszamegyek a könyvekhez tanulni. Kate, mit írt? Alig várom, hogy találkozzunk. Szerintem ezt már olvastam, hogy hiányzunk ugye Kate-nek, de hát meg kéne őt látogatni amúgy szerintem. Justin. Ki az a Justin? Mi? Hogy ismered-e a Franket, azt kérdeztük meg tőle, és ő mondja, hogy hát egy drogdealer. Kérdez Nathan-től, mindent tud róla. Oké, rajta vagyok. Köszi, Justin. Ki az a Juliet? Nem tudom, ki az a Juliet. Elmondtuk neki, hogy a Frank egy lakókocsiban él.
Igen, és hogy drogfüggő, ugye Mad Head. Miért nélkülem kutakodsz? Nem csak unatkozom, hamarosan beszélünk. Mi az, hogy... Ez valami riporter? Dodo Gaming, nagyon szép napot kívánok. Ki ez? Valaki emlékszik, srácok? Hogy ki ez a Juliet? Ah, igen, Butcher. Köszi, a Justin az a deszkás csávó. Nem emlékszem erre a Julietre. Jó, Daviddel beszéljünk. Ez fontos lehet. It looks like David finished his car repairs. Maybe there's some new clues around. Eltűnt innen a kocsi, megszerelte a David, úgyhogy lehet, hogy itt újabb nyomok lesznek. Itt van egy e-mail. Should I have signed the petition? Blackwell sure isn't safe and private anymore. Mi ezt nem írtuk már alá? Vagy ez a másik játékban volt? Aha, ugye növelni szeretnék a biztonságát ennek a sulinak. Meg kéne találnunk az arany középutat, a biztonság és a diákoknak a személyes tere között. A diákok biztonsága és személyes tere között. I'm glad I stuck up for him. David írta, azt mondja, hogy Chloe velem volt azon az éjszakán, és nem Blackwellben. Ó! Tehát úgy, hogy tudja, vagy hát sejti, hogy mi voltunk bent éjjel az iskolában, David az falaz nekünk. Csak-csak törődik a mostohalányával. I do appreciate you standing up for me. Oké, jövök. Anything I can do for you, Max? Bármit tehetek, érted? I was just waiting for Chloe to get out of the bathroom so we can go. I owe you one. So I'll pretend what you just said is true, Missy. Excuse me, that's Miss Caulfield. Yes, sir. You and Chloe still better be careful where you wander. There are a lot of dark places in Arcadia Bay. What do you mean by dark places? I can't tell you everything that's going on at Blackwell. And you've seen too much already, so please stay out of this, Max. Too late. I already know way too much. So, do you and Nathan Prescott... Nathan Prescott? That little shit-ass is lucky he didn't get suspended. I don't think luck had anything to do with it. I could have been suspended too. I didn't have all the evidence at the time. I am sorry, Max. Anyway, I think we can both agree it's been a hard week on all of us. Especially poor Kate Marsh. Tehát arról beszélgettünk, hogy a Nathan az éppen csak, hogy megúszta, mármint a David szerint, hogy kirúgják. Valószínűleg nem szerencséje volt, mi pedig arra utaltunk Maxel, hanem hát pénze. És hogy ez egy egészen nem volt ellene elég bizonyítéka a Davidnek. Nyilván ezzel nem tudták kicsapni az iskolából. És hogy akár még Maxet is elővehették volna. Nehéz volt mindannyiunk számára ez az időszak, különösen ugye Kate-nek, aki hát öngyilkos akart lenni. Szerintem az X-et mondjuk inkább, srácok, nem? Hogy próbáltam segíteni Kate-nek, mint azt, hogy senki se segített neki. Ami amúgy igaz, mert telibe szarta mindenki, inkább basztatták szegény csajt. Oké, köszi. X lesz, srácok. I tried to help Kate. You did, Max. You saved her life like a hero, while I left the goddamn dorm roof wide open. I knew Kate was feeling desperate. Még ő is hibásnak érzi magát, David, mert nyitva hagyta az ablakot. I knew Kate was desperate too. So did Mr. Jefferson. And I got him suspended for what? That guy is an elitist prick. I'm off duty,
so I can say it at home behind his back. Like when Chloe calls me step douche. These artists live in a fantasy world. Most a tanárról van szó? Arra pont csak a névről maradtam le. Igen, stepdouche-nak nevezik a mostohapját. A mostoha zsekkfej. Szabad fordításban. Why do you say that? These art farts are all about themselves. When I was in the service, I hated the photographers who try to pose me in their anti-war bullshit. Well, Blackwell Academy is a school for artists, so maybe this isn't the best place for you. I have a family here, Max, and I think Blackwell is the best place for me, since only I know what's happening. Of course, thanks to Mrs. Grant and her hippie anti-surveillance petition, I hope everybody feels safer, like Rachel Amber and Kate Marsh. Although, you're like a walking surveillance system. I appreciate you standing up for me, but I have to be a hard ass and tell you and Chloe to stay the hell out of this. Things are just gonna get more ugly. Chloe and I can take care of ourselves. Now, excuse me, Max. I have to get back to my camera. See? I'm an artist too. Jó fej ez a David amúgy. És megjegyezte azt is, hogy abban a vitában Chloe-val segítettünk neki. Úgyhogy úgy érzi, hogy tartozik nekünk egyel. De nagyon szeretné, hogyha több bajt nem hoznánk magunkra, inkább maradjunk ki ezekből a dolgokból. Nyilván nem fogunk szót fogadni. De amúgy szerintem erre a fickóra lehet számítani. What the hell did David do for Nathan? And what did his dad do for David? Micsoda? Írt a Nathannek, a seggfej csávónak a seggfej faterja, hogy egy ilyen köszönőlevelet. Hogy segített Nathannek. Na neki miben segített vajon? Lehet, hogy csak félreérti az egészet, mert ugye nem volt elég bizonyíték Nathan ellen, ezért nem tudott mit csinálni. David. I wonder if David is going to the party. Hát persze, hogy megy. Hogy nem menne a buliba David? Vagy mi? Nathan. I give up William, but defend David? Would Chloe hate me if she knew? Az biztos. Azon gondolkozott Max, hogy hát Chloe utálná, hogyha tudná az igazságot, hogy Williamet, a faterját, hát azt hagyta meghalni, de közben meg segítek Davidnek. To think this all started with my vision of a tornado. Mi van? Olvassuk csak el. Hát igen. Itt a környezeti viharnak írja le, tehát hogy itt minden szar történik. Kezdődött egy hóeséssel, aztán egy napfogyatkozással, elkezdtek meghalni a madarak, és most egy csomó bálna a partra vetődött. A furcsa időjárás tehát a nemzeti tudósok vizsgálják ezt a helyzetet, és még a NASA-t is bevonták. És erre a különös időjárási viselkedésre és furcsa környezeti problémára egyetlen meteorológus sem adott bármiféle választ, magyarázatot nem talált rá. Még csak így elméletben sem. Én is azt gondolom, igen, hogy a Daviddel jóba kéne lenni. Most azt nem tudom, hogy mi a lószart keresünk még itt. Yep, locked from the other side.
There's no way I can go to Chloe without going to David's locker. Ó, hogy a kulcsát kell megszerezni a Davidnek. Picsába. Egy szekrényét, vagy mi? De nem a pisztolyra gondolunk, ugye? Hey, Max. I do appreciate you standing up for me. Ó, nagyon szívesen. Aha, itt van a szekrény. Whoa, that is a serious padlock on that locker. Hey David, what you hiding? Fogalmam sincsen, srácok. Múltkor nem kitaláltuk a kódot valamivel kapcsolatban? Lehet, hogy For itt is once I ugyanaz. don't have time to search for the code. I need to find a key. Oh. Kulcsot kell megtalálni, mert nincs időm arra, hogy a számzárral kinyissam. Hogy megtaláljam a kódot. Ezt láttatok itt a kulcsot, mert én nem. Ja, ott van az orra előtt, baszod. Hey, Missy, you do know I can see you snooping around. Tessék. Excuse me, Max. Do not touch one goddamn thing. Come on, Max. Find a way to get David out of his My cave. official man cave, so no girls allowed. Valahogy a barlangjából ki kell szednünk ezt a csávót, és akkor el tudjuk venni a kulcsot. De hogy? Én azt hittem, hogy simán elveszem, aztán visszatekerem Majd visszatekerem az időt. Valamivel egy picikét el kéne terelnem a figyelmét. Törjük össze a tévét, nem rossz? I need to create a major distraction. Jó, valami nagy elterelést kéne, hát azt én is gondoltam, csak mi bekapcsolom a fűnyírót, bázni. I can't let David see me while I snag his keys. Enter the ninja. Ennyi. Son of a bitch! I just fixed that fuse box. Na, gyerünk. Most mi van? De most ez miért nem volt így jó? Tehát kikapcsoltam a biztosítékot. De miért nem volt jó? Na várjatok, megpróbálom így. Hogy akkor most lebaszom. I can't let David see me while I snag his keys. Az körbe megyek. Enter the ninja. Son of a bitch! I just fixed that fuse box. Na csá. Erre. Ennyi. It's amazing how much drama this living room has seen. Na most, kulcs. Gotcha. Micsoda ninja vagyok, geci. Jó, most megcsinálja izét, visszakapcsolja a David, mert ügyes gyerek. It's amazing how much drama this living room has seen. Nem mentél vissza a helyre? Ó, dehogy nem. Ennyi. Srácok. Nagyon megy. És mondjuk szerintem ezzel... Szerintem innen lefogunk amúgy... David definitely couldn't work in the dark. Attól félek, lebukunk most így. I am the key master. Majd visszatekerjük, Max. Oh, maps, notes, coordinates, photos of Kate, Nathan. Oh, yes. Ez aztán... Bingo. Mi az Isten? Ez mi? Nem mik ezek a dátumok? Oké, itt erről is van még fotója, hogy a Nathan megverte a Warrent. Lefényképezték a furgonnak a rendszámát. De ez a furgon ide jött, nem? Jó, hogy koordináták, köszi. Jó, ezt szépen akkor meglovasítjuk. Score. Back to Chloe now. Ennyi, mehetek.
Kösz, David. Yo, Chloe! Are you ready yet? I have to get back to my dorm. Are we happy? Very happy. I hit the secret file jackpot. It's Kate, Nathan, and Rachel. Plus there's some location coordinates. David is like a one-man surveillance army. Now let's get the hell out of here before we get busted. But I absolutely have to go see Kate in the hospital right now. I want to find out how she's doing. Oké, ez egy nagyon remek ötlet. Most elmegyünk a kórházba Kate-hez. Nem hagyjuk, ha Chloe le akar róla beszélni, nem hagyjuk. This is definitely Kate's floor. Nem akar. The hospitals always freak me out. I hear you. But imagine how Kate feels. I'm so glad I get to see her again. I hope it's not too Az weird este for lesz, her. este No, lesz. she'll be stoked to see you. Szerintem lesz randi. Who wouldn't be? This be it. I'm a little nervous. Just go in there and be your friend. I'll wait out here so you can chill by yourselves. I was a total dick for blowing a fuse when you answered Kate's call the other day. Good thing you ignored me. I had no idea what shit she was going through. Hát igen. And you saved her. Like me. I'm sorry. Azért felfedezhető némi pozitív oldala is ennek a Chloe-nak We're all on időnként. the same team. Team Max. Let Kate know we're gonna string Nathan up by his balls then. Oh yes, I'm on it. Mondjuk azt szerintem javítana a hangulatán. Ha azt mondanánk meg neki, hogy ez a Nathan ez meg fogja kapni a magáét. Szia! Biztos tele van lőve kedélyjavítókkal. Kate. I thought I'd never see you again. I feel so ridiculous. I'm so sorry. Kate, listen to me. You have nothing to be sorry about. Other people do. You do not know how happy I am to see you. You look awesome. Is it a stupid question if I ask how you're doing? Now that you're here, I'm doing even better. I'm so grateful to you for coming up to the roof to talk me down. Max, I felt so lost and alone. When I saw how much you cared, how hard you were trying, you made me realize I wasn't alone. Thank you. Helyes. Pihedi, nagyon szép There are estét. so many people who love you and want to help you. I know. You should see all the letters and postcards. I gave most of the flowers to other patients here because they need them more than me. I'm keeping the balloons, though. One of the nurses gave me some pen and paper so I could do some drawings. Na, miket rajzoltál, Kate? I love your illustrations. They got kind of dark there for a while. But I have an idea for a new children's book about bullying. I was thinking of having some photographs in there, too. I hope that's a subtle hint that you'll let me take the photographs for the book. Was that subtle? You better take the pictures, Max. I'm going to be here for another day until my family comes out to visit. How are they treating you? Like they need to protect me forever. They're so upset, and I know they feel guilty even though they Amúgy én didn't is do nagyon örülök, anything. neki vágyszkorsz. I was surprised how many students from Blackwell wrote me. Daniel, Mr. Jefferson, even Victoria wrote me a very sweet note. I believe she wished me well. Me too. I'm glad you believe in me. I'm working on it, Max. I just pray I can get this drawing right. Legyen tánc. Ja, arra nagyon kíváncsi vagyok egyébként, hogy mit rajzolgál, de most egy picit nézzünk itt körül. Igen, sikerült megmentenünk a Kate-et, ráadásul most úgy tűnik, hogy tényleg egészen jól van. Nem úgy néz ki, mint aki újra öngyilkos akar lenni. De leave the hospital, dehogy is. Nézzük meg ezt a képet. Thank you, sisters. You really saved Kate. Azok a tesói, vagy csak ilyen, ilyen templomba járó sziszterök, szerintetek? De mondta, bocs, tudom, tényleg a testvérei, mert mondta. Sőt, akkor ijedtem meg nagyon, hogy hülyeséget fogunk neki mondani, mert nem emlékeztem, hogy bátyja van, vagy nővére, lánytestvére.
De, most pont ezt mondom, Perzsia, most már emlékszem. Ezt két mondta? White Scores. Így van, emlékszem már én is, Perzsia. That is so sweet. Even Victoria signed. But not Nathan. Ja, hát a Nathan az nyilván nem. Ez egy fasz. Victoria Chase might be queen bitch, but she's not evil. Igen, ezt én is így gondolom. Hogy ezek komoly problémák nincsenek a Viktóriával, csak egy kicsit fasz. Picsa, mondjuk így inkább. Tudom, hogy gyűlölsz, és gyűlölnöd is kéne, megvan rá az okod, de én csak mosolyogni akarlak látni újra. Szólj, hogyha bármire szükséged van, Viktória. Én azt gondolom, srácok, hogy amúgy nem tetteti. Tehát, hogy most tényleg rájött a Viktória, hogy nem kellett volna cikizni szegény csajt. Tehát, hogy ez nem ilyen meg... Amikor először az SMS-eket kapta, akkor azt gondoltam, hogy ja, most mindenki annyira jó fej, de... Kate, it is so good to hang out with you again. Max, I owe you so much. And I can tell you want to talk to me about something. Oh. Victoria, Kate, Nathan. Nagyon alá van húzva az a Victoria, úgyhogy kérdezzük meg róla. I saw Victoria's letter. Láttuk a levelét? How does that make you feel? Hogy érzed ettől I know magadat? Victoria can be not nice, but I do believe in forgiveness and redemption. Helyes. I might be naive, but I feel her struggle. Me too. I Ugyanez. could have taken a picture of her Ugyanezt covered in mondtam. paint, but I didn't, and we had a genuine moment. We all have our moments. Why do you think she acts so mean? Szerintem azért, mert magával nincs megelégedve. B-t mondjuk, ugye srácok? Mert az... Hát nem azért, mert egy ribanc, hanem mert, hogy saját magával is. Mindenkinek, srácok! Tehát én azt gondolom, hogy különösen a lányoknak. Elnézést. Úgy sincsenek most itt lányok, szóval beszélhetünk nyugodtan. Különösen a lányoknak szerintem ilyen önértékelési problémája mindegyiknek van. De azért a férfiakra is elég gyakran jellemző. Piedi azt mondja, nálam is ment a játék, és volt egy nézőm, aki 3-szor játszotta a játékot, és váltig állította, hogy nem lehet megmenteni. Mondtam neki, megmentem, akkor hogyha megmentem, akkor döb... Ezt miért nem tudom kimondani ezt a szót, hogy dob? Dob 5 subgifet, de ha nem, akkor adok neki 6 hónap subot, akárkinél. Sok követőm örült a subgiftnek. Hát gondolom, hát én letöröltem volna a programot, hogy 2 nem tudjuk megmenteni. She's insecure. If you're comfortable with yourself, you don't need to act superior. Victoria doesn't look like she has much to be insecure about. If anybody could make Victoria see the light, it would be Kate Marsh. No. I think it will take more than that, Max. Hát akkor először beszéljünk magáról, aztán utána Nathanre is rákérdezünk. Vagyis nem rákérdezünk, hanem valószínűleg elmondjuk neki, hogy elkapjuk azt a gecit. Sitten fog megrohadni! Az az erőszaktevő, bedrogozós köcsög majom. Ezt fogjuk nekem mondani. Pont Max is így beszél, mint én. tea session this week. That was so not cool. We need to plan like a tea shop tour of Portland. Oh yes, and you could bring Warren along too. Hoppá. Ho. Az azért a két, ez vágja a dolgokat. Tudja, hogy a Warrennel most randizni akarunk. What do you think of Warren? Mit gondolsz Warrenről? Smart and silly. He's got such a good heart. And he's a cutie pie. You know he likes you. Cutie pie. I'm going to the drive-in Ennél buzisabb with him, dolgot so még soha nem hallottam egy férfiról. we'll see. With everything that's going on, a date seems weird. No, you deserve that. Kate Marsh, matchmaker. I'm glad somebody is looking out for my love life. Even angels need angels, Max.
Ó, még az angyaloknak is szüksége van angyalokra. Ugye ilyen, hát a szánysegédem. Mit csinálsz? Bazd meg! Véletlenül nyomtam meg. Jó, Nathan. I want you to know I'm this close to getting all the info I need about Nathan. Nathan Prescott has to pay for what he did. Ja, így van. Meg kell And we have to fizetnie. stop him from hurting anybody else. I wish I could have gotten his ass kicked out of Blackwell. De tulajdonképpen Me nem... too. But his dad would never let that happen. I thought I had a tough family. So what is going on with him now? Szóval túllátunk azon, hogy ami sérelem Kate-et érte és mondjuk Chloe-t, hanem meg akarjuk akadályozni azt, hogy másnak is árthasson ez a faszopó. Vortex Club. I assume he'll show up at the Vortex Club party tonight like nothing happened. And nobody can do anything to him after what he did. We're going to stop him. I just have to find Nathan's room number, get inside, and get the clues I need. Igen, valahogy meg kell Max, please let me szereznünk help. I can get the number and I'll text it to you, okay? Of course, Kate. I can't do this without you. Now it's time for Nathan to watch out for us. I have to get back to our mission. You don't know how much it means to see you again. I do. That's why I love you, Max. Thanks for taking care of my bunny. Tell Alice I'll see her soon. Jó, tehát igazából befogjuk a Kate-et is avatni ebbe a dologba, hiszen segíteni is fog nekünk abban, hogy a Nathannel jól kibasszunk. Azt mondtam neki, hogy biztos, hogy ott lesz a buli, mint hogyha mi sem történt volna. És egy valamire van szükségünk, hogy bejussunk az ő szobájába. És akkor mindent bizonyítani tudunk. Nem néztem a Twilight-ot. Várjál, megpróbálom kitalálni, Perzsia. You have a heart of gold. Don't let them to take it from you. Aranyból van a szíved, ne hagyd, hogy más elvegye tőle. Nem tudom, bazd meg. De lehet, hogy én nagyon szeretem azt a filmet. Olyan ismerősen cseng. Szabad a gazda. Good to see that Kate is still working on her book report. Hanem videójáték. Oh, I love Kate's happy rainbow flock. Azt a kurva. Demon Souls. akkor tényleg elég közeli. Amit nagyon szeretek. Well, how is she? She's still Kate Marsh. Thank God. I'm glad we came to see her. Thanks for coming with me. Now let's go pay a visit to Nathan Prescott. That little prick is not going to be glad when he sees us. Az biztos. Azt hittem valami Amber Heard idézet. Az Amber Heard idézetet azt én mondom, találjátok ki. Ez volt az Amber Heard idézet. Hey, Max. How you doing? Oh, hi, Mr. Jefferson. I'm okay. And this is my friend Chloe. Yo. Chloe? Why isn't somebody as cool as you going to Blackwell? I was way too cool for this school. It's a long story. In actual files here. Jaj, mert ő egy életművész. Max, are you sure that you're all right? It's weird just being on campus like everything's normal. I know, lame as it sounds, life has to go on. I think there's too much going on in my life. On that note, Blackwell duty calls. Remember, I'm going to announce the winner of the Everyday Heroes contest tonight at the party, so I hope you'll be there to celebrate, even though I'm sorry you didn't enter a photo.
I understand your reasons. You can't force an artist to work. So, Nem you úgy don't volt, hate me hogy... for what I said to the principal? De nem úgy volt, I'm hogy proud ezt of you nem for caring so nyithatja meg much about ezt a troubled az friend. Everyday Hero And I take cuccot hope in the ő fact most. that you have plenty of time to find your way. Just get in the habit of putting your work out there. Thanks, Mr. Jefferson. I'll definitely be there tonight. Me too. I'll be Max's date. You better dance with us at least once. Eléppenséggel nem zavarta az Nobody should igazgató, have csak to see me dance. ezt a Plus, rendezvényt you don't vette wanna el watch tőled, de the most old úgy tűnik, hipster hogy trying to keep up mintha with nem, the kids. mégsem. I have some pride. Be seeing you. Yes, you will. Hot for teacher. Gross! You are out of control. Not yet. Just wait until the rager tonight. Shut up. Don't be jealous because Mark Jefferson thinks I'm cool. I am so ignoring you. Fine. Since I'm here, I'll see if I can get some dirt from Justin. I haven't talked to him in a while. Now that is a great plan. Na, Justinnal fog ő beszélgetni. Közben mi is tegyük magunkat hasznossá. Let's see if I can find out where Nathan is. Na, hol van az a Nathan gyerek? Várjál, megkérdezem ezt a csajt. Hát, tudja. That's so ironic that Warren asked Max to the drive. Hey, Brooke. How are you? I'm here as usual. By the way, thanks for helping Kate down. Are you okay? Na. Soha jobban. Nathan. Rögtön rákérdezek Nathanra. I need to find Nathan. Have you seen him around? Ask Warren. I mean, you're going to the movies with him and everything. Okay, Brooke. But right now I'm trying to find Nathan. Warren's not good enough for you? Okay. I saw Nathan pissed and walking off campus earlier. Good luck getting that date, Max. Okay. I have to go. Talk later, Brooke. Good. Nathan is not around. I should go back to Chloe. Jó, nincs itt a környéken, mert régen, hogy máshogy, mint fel volt baszva az agya Nathannek, és úgy ment ki a kampuszról. Mert Samuel lehet, hogy... Makes me mad. Climate change isn't real my ass. I think everything is changing here. As a scientist, I'm fascinated. As Michelle Grant, I'm very worried. Arcadia Bay is scared too. Look at the weather. And the animals. Not to mention poor Kate Marsh. We all need to look out for each other these days. Szerintetek ők... Itt alakulgat valami? A tanárnő és a gondnok között? How are you doing, Max? Been a tough week. I know. Yes, it has, Samuel. How are you? Sad and confused like everybody else in Arcadia Bay. You look like you have a lot of questions, too. No, van ám. Az állatokról kérdezem meg ő tudom, hogy szereti a madarakat. Megkérdezem, hogy az állatokról mi a véleménye. I definitely have questions about what's happening to the animals in Arcadia Bay. Oh, many do. These poor creatures have no choice in what happens to them. Dead birds? What do you think about all those dying birds? Samuel had to bury dozens near the Tabanga. Mi az a Tabanga? Is that cool with the Tabanga? We'll find out if the souls of the bird move on. Not that we can prove it. It's so ominous. Unless it's fate, then it doesn't matter. Jézusom. A mókusokkal amúgy nem lett gáz, nem? Először How can anybody explain bálnákat all those megkérdezem. poor beached whales? My dad was a fisherman, and he'd take me out to hear the whales sing. Now they just cry. Do you think this is some kind of eco-disaster, or... I think it's more than that. Somebody is causing all this to happen. You think so, Samuel? You and Arcadia Bay are connected by time and tide. So, next time I have a question, I'm coming to you. Well, I'm glad to see your squirrels are still healthy and happy on the campus. Me too. If something happened to them... Oh... Not as long as you're here to magát. take care of them, Samuel. The only thing that calms them is food.
Lots of food. Which reminds me Holnap a streamet nem kezdett that I have korábban, to ugye? feed them now. Minél korábban. Tényleg, holnap lesz az új horror. Azt sem tudom, ki nézzek. Mindenki azt fogja nyomni. Ezt hogy érted? Ki mindenki? Én ma tudtam meg, hogy ez holnap jön. Még az sem biztos, hogy be tudom szerezni. Én megrendeltem, de ez semmit nem jelent. Get that food in your belly. Samuel misses his squirrels. Hello, Max. Szia! Thanks again for helping me fight the power. Nagyon szívesen. Hisz Grant. De hol van a borrán? Mert a kis csaj is azt mondta, hogy mi lenne, hogyha inkább a borrán... Ez nem az? Ő nem borrán, ugye? Nem, ő Zakari. Az tök jó amúgy, hogy nem ismerem meg a srácot, akivel randizni fogok. Justin, it's been so long since I've seen you. Hey, Daniel. You look bummed out. Are you alright? Hola, Max. I just figured out that my photos basically Most jött rá, hogy szarok a I'm a fotói. wannabe artist. Hát szerintem bíztassuk azzal, hogy egyébként rajzai meg tök királyok. You're not here to be a photographer. That's my gig. Look at that sketch you did of me. Incredible. And that's your art. Your gift. I do feel better now. You are good, Max. End of the World Party. Ez jól hangzik. Biztos, hogy 100%-osan olyan, mint az Until Dawn White Scores. Ugyanúgy tini, horror, és ugyanazok is csinálták. Ugyanúgy gagyi lesz a sztori, de ugyanúgy be lehet fosni rajta. Tini horror. Nathan. By the way, have you seen Nathan Prescott? You mean lately? Like, anytime today? I saw Jefferson talking with Nathan a little while ago, but I try to stay out of his way. I have enough assholes to deal with here. Hát ő látta a mai nap, ahogy beszél egymással Nathan és a tanár. De így ennyit tud Nathannel kapcsolatban mondani. Are you going to the End of the World party tonight? It will be if I go, man. People here push me into lockers, not dance floors. That's exactly why you should go to that party. We have to stand up to these Blackwell bullies for Kate. You won't be alone, Daniel. Not with you to back me up, Max. Oh, damn it. I will go to the party like it is the end of the world. Okay, maybe I won't go, but... No, I won't do that, but I'll go. Let's talk later. Rábeszéltük, Okay, Daniel? rábeszéltük a srácot, hogy jöjjön el a buliba. Na jó, menjünk a Chloe-hoz. Hol a Chloe? Ez előbb még itt állt, nem? Ja, jó. Justinnal beszél éppen. Na, megtudtál valamit? Azt hittem, hogy füvet ad át legalább. Coast is clear. It would be so cool if you and me were going to school here together. But now you can have Mr. Jefferson all to yourself. You suck. Now let's get Nagyon into bejön a Blackwell tanár Ninja neki. mode. It's so lame they don't have co-ed dorms here. Yes, because I want Nathan Prescott in the room next door. Good point. Wait here. Give me the signal if Nathan or anybody shows up. I won't let you down, Batmax. Now I just have to find Nathan's room. Jó.
Nathan szobáját megkeressük. Most én nem pontosan megkaptuk a kulcsot a izétől? A Justintól? Vagy mi a fasz? Hát csak zárja a saját szobáját ez a hülye. Várja, írt közben a két, azt el kell olvasnunk. Egy lázadót ültettél el bennem, vagy hoztál nekem. Te már most is egy lázadó vagy, bíz bennem. Jó kis beszélgetés volt. Kate brings it. So, room 111 is the magic number. Ja, hogy a két... Csak én hülyén olvastam el. A két meg is mondta, kinyomozta nekünk, baszod. Hogy 111-es szoba. 105? 106. WC. 107. 108. 109. Hol az anyában van? 110. Itt van. Hát ezt mindjárt gondoltam, hogy nem ez itt van. Ennyi. Nem szarral gurigáztunk, jó van. Az ott egy biztonsági kamera? Nem, jó. Jó, az csak egy projektor. Now I need to find Nathan's phone. Or anything with clues. Joyce írt. Ez biztos, hogy most kell elolvasnunk amúgy? Mit akarsz Joyce a kurva életbe is? Micsoda? Megköszöni, hogy Davidért kiálltunk. Jó hatással akarok lenni a Chloe-ra. És amúgy ezt nagyon jól tesszük, hogyha nem ő visz bele a rosszba, hanem fordítva. Jó, itt vannak a tök drága kamerák. Nekem leginkább mondjuk a... Nem, lámpa nem kell. Ez mi? I don't think one book can guide the Prescotts. Igen, ezt én sem gondolom. Damn, Nathan. That's a nice shot. If only all your energy went into photography. It's so damn creepy, but the guy has his own style. Ja, jó, de most ezt ki nem szarja le az meg, hogy amúgy jó fotós, hogyha egy fasz. Számítógép. Fegyverhez olvasgatott kézikönyvet, jó van? Holy shit. That's the gun Nathan used on Chloe. A gift from... Kitől kapta ezt a fegyvert? These films all have a dark pattern. Nathan likes his tortured subjects. Okay, there's definitely a door map around here. Oh man, that dickhead stole one of my selfies. A pirulákat nézzük meg, igazad van. Hol volt? Azt, ott. I don't think this prescription has helped, Nathan. I'd cry too if I had him for a father and had to wear that suit. Let's see what Nathan hides in here. Jó, akkor nézzünk bele a számítógépbe. Nathan is way into this party. Bad sign. Ja, jön a bulira mindenképpen, a Nathan. Hát, hogy mit vesz föl majd a bulira? A Viktóriának írta. Lehet, hogy most őt akarja megerőszakolni. Jó. Bastard.
Now I remember why I hate you. And why Kate will get justice. Mi ez? Vortex. Ja, ő csinálta a videót. Oh. Oh. A Kate-ről a videót, ami miatt öngyilkos akart lenni. Azt ő csinálta. Vagy legalábbis lehet, hogy ez inkább olyan, mint a YouTube. És csak itt nézegette. Oh man. Sean Prescott might be Nathan's real problem. Hát valószínűleg igen, a fater az igazi gond itt. Pff, azt a kurva! Just make an appointment anytime. Tehát a fiának azt írja a fater, hogy időpontot kell tőle kérnie. Itt vagyunk számodra, fiam. Csak foglalj le egy időpontot. Ezért ez kemény, bazzeg. Szevasz, Nix, nagyon szép napot. Ne kurd el, fiam. Hogy csak húzódjon meg, azt Too bad javasolta. Nathan isn't more like his sister. She sounds awesome. And far away. A tesója az nagyon messze van, a lány testvére. A Nathannek bárcsak olyan lenne Nathan is, mint ő. Ja, ilyen nagyon jó fej szövege van, hogy érdeklődik ugye a tesójáról. Legyen tánc... Hogy küldjön új képeket. Bármit, bocsánat. Mármint amit a fényképezővel csinál, amit itt ugye tanulnak. Hiányzol, te és a fényképeid. Oh. Hát akkor annyira nagyon azért nem jóban vannak a paterral. Yes, Nathan sure needs diet pills. This is strong stuff. Ez ilyen fogyi tabletták, amiket rendelt az internetről. Wow. Kiss ass much, Principal Wells? Aha, tehát levelezget egyébként a Nathan az igazgatóval is. Azt a kurva. És elnézést kér tőle, ugye ez az incidens miatt. A neved és a felvétel magáért beszél, néha a diákok felhasználják a saját előmenetelük miatt ezt, hogy a Nathan-t bemártják valamiért. Biztosíthatlak róla én és a faterod, hogy soha nem hoznál fegyvert az iskolába. Hogyha bármire szükséged van, keresd bármikor. Milyen jó fej az igazgató. Hogyha a Nathanről van szó, ugye? Itt tudunk még más csinálni, vajon? These films all have a dark pattern. Ez mi? Arrébb húzták. What the hell are all those marks on the floor? Ezt a kanapét. Move. Let's find out what you're hiding. Na mit? Oh yes, little phone. Megvan a You are phone. mine now. Ja, a telefon.
Oké, azt dugta el itt, úgyhogy... Now I have Nathan's phone, so I can show it to Chloe. Well, before Nathan comes back. Jó, takarodunk innen el, és majd a telefont azt máshol megnézzük. Az biztos, hogy ilyesmire nem használja azt a kamerát. I'm not worried. So, what did you find? His room was clean and creepy. Check this out. Tudod, az ilyen... Boom, Hát az csak az sulira használja. Hoppá. Hoppá, What are you doing in my dorm? Ez gond. You're such a nosy bitch, Max. Stop right there, Nathan. Make me, ho. Max, I got this. Azt a kurva, megjött a csávó Get megint. the fuck out of my face. Azt a betyár 700-át. Hoppá! Megfejelte a Warren. You are so fucking dead. Azt a kurva. És megint pisztoly van nála. Fú! Mi a lófasz csináljunk, srácok? Na ez kemény. Warren híró megjött, most én egy kicsikét azért félek. Hát én is leállítanám, basszus, de mi van akkor, hogyha... Na? Mi van akkor, hogyha lelövi a gecibe? Hogyha most megállítom. Érted? Tehát a Warrent megállítom, az meg oda nyúl a pisztolyért, azt lelövi. Azt kéne. Ja, szerintem is jó. B. Warren, stop it! Come on. Oh, my head. De azt a pisztolyt, Why azt are you valahol... looking at me like that, huh? You and you're all dead. Let's go, now! Plus, my dad is on his way. You're all fucked. He owns you. Even if Nathan definitely deserved a beating, we should try to be better than that. Igen, szerintem is. Ennél jobbak vagyunk mi. Gyávák. Damn, that was intense. Warren, thank you so much. For what? For headbutting Nathan Prescott. That was awesome. Lefejelte. I almost went crazy there. Like Nathan. You're not anything like him. Good to know. So where are you going? I better stick with you guys. Just in case you need me to get my Hulk on again. Szerintem should I call megyünk the be. cops on Nathan? No police. Not yet. So maybe you better, Warren, me and Max have to do this on our own. No offense. It's cool. Whatever I can do to help. What you can do is find out anything you can about Nathan's father. I'm on it. Between the snow and eclipse, I'm assuming the apocalypse is around the corner. And thank you. Seriously. Egy puszit adjunk már neki az I'll call Isten you later. passzát. Hát You már better. kétszer megmented. I'm feeling pretty alpha now. Yes, you are. De nem igaz, hát... Kevesebbé is leszoptak már fiúkat. I know. Még egy rohadt puszit nem You adtunk really ennek did a give a serious szerencsétlennek. beat down to Nathan. It was a little scary to watch him do that. Kerge Now marha let's make kecske, a date köszi with szépen a Frank. követést. Will he even answer you? Frank always answers when he wants money. Like I said, Frank wants to see me right now. Let's not keep him waiting. Jó, most oda megyünk Frankhez, de azért igazán megnézhettük volna a Warren, vagy Warren? Igazán megnézhettük volna a Nathannek a telefonját. Ez elég szomorúan néz ki, amúgy tényleg, ahogy itt a bálnák a partra vetődtek. Azért az meg kurva para, a döglött madarak. God, I hate seeing those poor whales like that. Me too. I just think of their families in the ocean out there looking for them. Well, that asshole's gonna help us find Rachel. You know what would be great? If I still had a gun. Yes, the chance for gunplay would
just about even the odds. Például azért, Butcher, is mert better. arról a He's a telefonról pussy. vásárolja a kápszit. Besides, if I take him out, you can just rewind. Chloe, do not count on my rewind. Seriously. After Kate, I feel like every time I do it might be the last. There's no way we could have guessed this is what would happen to us when we grew up. I'm looking forward to the day when we can just go on a road trip to Portland. Fuck yeah. You, me, and Rachel. Absolutely. So let's play Szerintetek this megvan cool, még az a okay? Rachel? Just Aki talk tudja, to az meg Frank so we megmondja. can get that code for the book from him. That's all. Got it. No dicking around. Let's roll. Ugye azt tudjuk, hogy a drogossal jár. Azt is tudjuk, hogy a drogos Frank az a karkötőjét viseli is. Én is attól tartok, hogy már nem él. The forest seemed quiet. No sign of life. Or deer. Hát igen. Megnézem ezt a flyert is az asztalon, nagyon fontos részletet There rejtett. might not be any Panda States by Saturday. Elmondom az elméletem. Hajrá, ne fogd vissza magad. Nagyon szép napot kívánok, Kerge Marha. Na, úgy tök jól néz ki szerintem ez a part. Kicsit szomorkás, de úgy tök király. Nem lehet parkolnia. Van, amit nézzük meg ezt a bálnát. How can all of this not be connected to a major storm? Hát, biztos, hogy igen. No worries sign. Ez mi? Egy laszti. Oh, poor little beach ball. Szerintem őt is megerőszakolták, de valami szarul sült el, és eltüntették a nyomok. Vagy, jaja. Én viszont, bár igazad lehet, ezt lefotózzuk, ezt a bálnát, jó? Én viszont azt hiszem, hogy azt a tanár tudja, hogy hol van. Az, olyan nagyon-nagyon... Valakivel telefonálgatott az egyik óra előtt a tanár, és nagyon nem akarta, hogy az az illető az kapcsolatba lépjen vele, inkább tegyék le a telefont, itt nem tud beszélni. Mi volt ez az acsi? Mi lefotóztam a bálnát, ezt kaptam egy achievementet? Írt az apám. Mi? Micsoda? Egy titkos számról kapott az apám egy üzenetet. Ez mondjuk elég félelmetes. Jobban tenné a lányot, hogyha vigyáz... ne másokra vigyázna, hanem saját magára. Egy ismeretlen számról ilyen izért kapsz. És én meg azt mondtam neki, mint hogyha én tudnám, hogy ez ki ez a faszfej, aki írta. Azt a 700-át, ez komoly, Kerge Marha. Nem tudom, most ami eszembe jutott, az nem biztos, hogy vigasztaló. Good thing there are no actual cops around to bust us. Can't see inside with this shit blocking the view.
Jó, semmit nem látunk, mert retkes az ablak. Take the trash out sometime, dude. Ja, néha ki kéne vinni a szemetet. This is where Frank ponders his existence and gets drunk. Ja, itt szokott bebaszni. Mehetünk. Na, itt van a narkós. The Wonder Twins. You should have come alone. She's my partner. Yeah, or bodyguard. So let's get to business. Where's my fucking money? I don't have the money. Yet. Oh, really? Then why did you text me that you did? Because I wanted to tell you in person. Oh, I'm truly touched, Chloe. Now why are you losers really here? We just want to ask you some questions. You have some serious lady balls. No. Nem nagyon fog válaszolni a kérdéseinkre. Jesus, okay. Na. But I'm not getting you high. Frank, we're not here to get high. No, you don't look like the type. Not like Chloe here. So what do you hardy boys want? Just the names of some of your clients. Oh, is that all? Oh, well, why didn't you just tell me? How about I just give you the keys to my RV while I'm at it? Nem tudom, mit mondjunk neki, srácok, mert nyilván most egy drogdealer az miért adná ki a saját klienseit? Segíts, vagy... Hát én a B-t mondanám, de nem tudom, mi az Istennel tudnánk amúgy megfenyegetni. Oh. Aha. Az mondjuk lehetséges, igen. Hogy annak örülne, hogyha az Amber Rachelről megtudna valamit. De akkor melyiket mondjuk? Srácok! Szerintem talán Y-nal megpróbálhatnánk meggyőzni. Én nem tudom, mi az Istennel akarja megfenyegetni a Max egyébként. Help us. Ez ne viselkedj úgy, mint a Chloe szokott, Are you Butcher. actually threatening me again, little girl? No, I'm not. Oh, Christ, I hate you Blackwell shits. You expect everything for free. You're not getting any handouts from me. I work for a living, you understand? Yes, Frank. Without those Blackwell shits as customers, you wouldn't have any work at all. Dude, you're a drug dealer. You snobby whores. Don't come into my home and judge me. That's why I go to church. And you want something from me? How about a blade up the ass, huh? Calm down, Frank. Let's just talk. Not ever tell me what to do. Azt a kurva. Whoa! Get off of me! Motherfucker! Hoppá. Ez így azt hiszem nem volt jó. Rewind right now. Na, hogy visszatekerjük. Kicsit eldurvult a helyzet. Nem nagyon. Jó, kész. Listen, Chloe. I can tell you for a fact that this will not go well. Max, I should have known you'd be kind and rewind. So tell me exactly what I need to do here. Please watch your mouth. You have no social skills here, and you will piss off Frank immediately. You kind of love this, don't you? Fine, I'll try being like you for a change. Or how you used to be. Megmondtuk neki, hogy nehogy felkapja a vizet a csávó, ne viselkedjünk úgy, ahogy szoktunk. Oh, look. Mármint the Wonder Twins. You should have come alone.
She's my partner. Yeah, we're bodyguard. So let's get to business. Where's my fucking money? I don't have the money. Yet. Oh, really? Then why did you text me that you did? Because I wanted to tell you in person. Oh, I'm truly touched, Chloe. Now why are you losers really here? We just want to ask you some questions. Úgy nem lehetne neki azt mondani, hogy megvan a pénz, csak nem mondjuk még meg, hogy hol. Amíg nem válaszol néhány kérdésre. Jesus, okay. But I'm not getting you high. Close the door. No weapons, no fight. Mi van? Mi most én megmondjam neki, hogy de figyelj, eltörnéd a pisztolyt? Én ezt nem értem most, mit akarunk amúgy. Tedd el a pisztolyt, csukd be az ajtót, nem akarok harcot. De én nem vágom. Mi valami Jedi trükköt akarunk rajta alkalmazni? Ezt nem tudtam, hogy tud ilyet is a Max. Frank, your dog is kind of scary. Could you please close the RV door? You aim your gun at me, but you're scared of my dog? That figures. Jó. Ugye azt már, hogy kijöjjön a kutya, azt elkerültük. Okay, there, you're safe. Now what do you want? Just the names of some of your clients. Oh, is that all? Oh, well, why didn't you just tell me? How about I just give you the keys to my RV while I'm at it? És mi? Én megpróbálom, srácok, újra ugyanazt. Ez egy nagyon nagy fasság szerintetek? Megint megfenyegetem, felbassza az agyát, a Chloe meg elveszi tőle a pisztolyt. Végül is. A kutya úgyse tud kijönni. Nem kell felbaszni? You don't get it, man. This is for a good cause. No, man, I do not get it. Especially from a weirdo like you. You know, I hate the way you talk to me like you know more than I do. No, I'm not. Oh, Christ, I hate you Blackwell shits. You expect everything for free. You're not getting any handouts from me. I work for a living, you understand? Yes, Frank. Without those Blackwell shits as customers, you wouldn't have any work at all. Dude, you're a drug dealer. You snobby whore. Nem hiszem, hogy meg tudjuk oldani. Egyébként hogy mindenem felkúrja az agyát. That's why I go to church. And you want something from me? How about a blade up the ass, huh? Calm down, Frank. Let's just talk. Not ever tell me what to do. Teljesen mást mondtam, mégis felkúrta az agyát. Whoa! Chloe! Na nézzük, a kutya nélkül mi lesz. Oké, ennyi. You actually shot me. I wasn't gonna hurt you. Oh, this fucking hurts. Oh, it hurts. Chloe, you shot him. Mikor lőtte meg? Nem is hallottam lövést. Fucking crazy. What do you want? We just want the code for your account book. Now. You're fine. Whatever. Just put the goddamn gun down. You already shot me, all right? There. Now leave me alone, all right? Just get out of my life. Do you want us to call an ambulance or? No, thanks. You know what? I'll manage somehow without the police. Oh, right. Let's bounce. Hát ez így nem biztos, hogy a legjobb volt. De ti hallottatok lövést? Mert én nem. Shit. This could have gone way worse, but Frank might be more dangerous to Chloe now. Yes, Max, you can change all this if you want. Hát pedig, ja, megszereztük, amit akartunk. Jó, próbáljuk még meg. Erős a gyanúm, srácok, hogy nem lehet jobban megcsinálni. Mert
Ugyanúgy felbaszódott az agya, amikor figyelmeztettük a Chloe-t is, hogy ne bassza fel. Becsuktam az ajtót is, hogy a kutya ne tudjon kijönni. Megmondjam neki, hogy tegye el a pisztolyt, az úgyse fogja megtenni. Listen, Chloe. I can tell you for a fact that this... Jó. Légy óvatos, most mondjuk azt neki. Be careful, okay? Don't give Frank any excuses to go ballistic. We need his help, Chloe. You know, I'm not a total fuck-up. Occasionally I can be both cool and careful. Like now, okay? Na? Hartalap, nagyon szép napot. Hát, egy 2,5 órája megy csak. Erről most jól lemaradtál. Melyiket próbáljuk meg a kettő közül? No fight, vagy no weapons? Nyaralsz? Nem szégyelled magadat? Más meg dolgozik? Csak viccelek. Azt csináltuk az előbb, Butcher. Azt csináltuk az előbb. És nem mondhatom neki mindet. Csak egyet a 3 közül. Frank, your dog is kind of scary. Could you please close the RV door? You aim your gun at me, but you're Na várj, scared te of my arra dog. utazol, hogy már nálunk van a That cucc? figures. És akkor most egy valamit kell tennünk. Lenyugodni, azt elhúzni. Okay, there, you're safe. Now what do you want? Just the names of some of your clients. Oh, is that Úgy néz all? ki, eljöttem Siófokra a Well, why didn't you barátommal, just aztán tell most me? egyedül How about I maradtam. just give you the keys to my RV while Ezt I'm hogy érted? De lépett valami ribanccal. I'm sorry, arra gondoltam én is White Wars. Hogy hát az a legbékülékenyebb. Listen, Frank. I'm sorry to be such a nuisance, but this is important. Yeah, everything's important these days. But I can tell you're not bullshitting me. There's no time for that, Frank. I just need a little bit of information. Yeah, well, it always starts with just a little. And Chloe here knows all about that, don't you? Come on, Frank, this isn't about me now. Yeah, right, okay. Both of you are giving me a headache. No deal. Frank, we didn't come here to fight. This is so much bigger than us. Oh, yeah, you didn't come here to fight. A day after, you pulled a fucking gun on me. I am so sorry about that. It might be the dumbest thing I've ever done. And I've done a lot of dumb things this week. Finally, I believe you. But don't ever aim a gun at anybody unless you intend to kill. Although you don't look like you could kill a bug. I try not to. And I never would have pulled the trigger. I was just... Dude, she was scared, all right? You pulled your blade on me. We were all freaked out. Now we're all cool. Please? Okay, we're cool for now. But my dog isn't. Opa. And if you try any shit, he will bite your head off. He's done it before. We're only here to talk. I wouldn't mess with your dog. Shit, you wouldn't have time. You like dogs? Aha. Húha, mit mondjunk? A kutyusnak adjunk csontot? Pompidou is cute. Dog rescue. Ne! Srácok, várjatok! Y.
Mert azt tudjuk erről a drogdealerről, hogy egyébként ő megmentette ezt a kutyát. Ugye a... ilyen menhelyről hozta. Vagy, aha, mert hogy B, hogy mert tudjuk a nevét. De az inkább para, nem, hogy tudjuk a nevét. Most nem azért. Honnan faszomból kéne tudnunk. Nem az Y inkább, hogy egyetlen jó tulajdonságát tudjuk eddig a Franknek. Azaz, hogy megmentette azt a kutyát. Jó, akkor legyen B. Ketten is nem ketten mondtátok, hanem Butcher mondta kétszer. Oh, Pompadour is so cute. The only way you know my dog's name is if you broke into my RV. Én mondtam, That's how Butcher. we got out. You did it. Are you crazy? That's my dog. Wait, that's not what... Seriously, Frank, don't get all spun out. We're only here to find Rachel. Rachel isn't in here, and I'll spin you on your ass. What the fuck are you dorks up to, huh? Trying to break into my business? This time, the price is wrong, skank. Calm down, Frank. Let's just talk. Not ever tell me what to do. Én mondtam, hogy a dog rescue-t kellett volna mondani. Most megesz, Get off of me! jön a kutyusz. Gosh! You actually shot me! I wasn't Hol a gonna hurt kutya? you! Oh, this fucking hurts! Hol a Oh, kutya? it hurts! Chloe! You shot him! I know. You're both fucking crazy! Jó, What do you want? tekerjük vissza. Nem biztos. Én azt hiszem, hogy mondhatunk volna jobbat ott a kutyás résznél. Oké. Most csináljuk ugyanígy, mint az előbb, csak a kutyánál változtassunk. Listen, Chloe. I can... Jó. Neki azt mondjuk, hogy be careful. You know, I'm not a total fuck up. Oké. I... Jó. Close the door. Maradjunk itt. Ugye? Az előbb is végül az Y-t nyomtam. Frank, You aim your gun at me, but you're scared of... Jó. There, you're safe. just the name. Oh, he's... Nem is ezt csináltam, bazd meg az előbb. I'm sorry. Listen, Yeah. there's no... Eddig jó. Yeah, well... Come on, Frank. All right, okay. Frank. Oh, yeah. Na. Finally. Na már. Dude, she... Sokkal duma. We're only... Shit, you... Dog rescue akkor, amit én akartam, srácok, jó? Of course I do. I heard you even rescued a bunch of fight dogs. That's amazing. No, all right, it was just the right thing to do. I couldn't stand to see those poor animals treated like slaves. That's how I came to own Pompadour. That's very cool, Frank. Your dog is lucky you came along. Maybe we can focus on rescuing Rachel now? Rachel? Is that why you're really here? Yes, we're so close to finding her now, Frank. We need all the help we can get now. Especially from you. Ez elég You jól and alakul Chloe do eddig. not know Rachel like I did, and I couldn't even help her. You're in way over your heads. Why don't you just go play in your clubhouse? Hoppá. Picsába, megint egy új döntés elé állunk. Nem megy ez olyan egyszerűen. A karkötő? You have Rachel's bracelet. You obviously know more than you're telling. So tell us. Never come into my home and tell me what to do. Understand? Man, there is something about you that is so wrong.
I don't trust you at all. Now get out of my face. We don't have much time, Frank. Rachel needs you. It's too late, she's gone! You don't even know her! De várjatok, még Like nem you did? biztos ám. I loved her, asshole! And she loved me. I know that. Chloe, you don't know shit! You were part of her problem, always trying to take her away from me. Always! Calm down, Frank. Let's just talk. Not ever A tell me what to do. picsába ezt a Franket nem lehet kezelni! Whoa! Chloe! Get off of me! Motherfucker! Gosh! You actually Chloe! Na még egyszer. Na még egyszer, srácok. A kutyás az jó volt. Dehogy elég. Ki mondja ezt, hogy elég? Ez nem így működik, Butcher. Látod? Nem, egyáltalán nem elég. Én tudom, hogy hogy kell tekerni már. I definitely can't stop here. God Christ, I need a drink. A pair of pliers. De igen, én tudom. Ti mondtátok a fasságot. Hát ott most benn van már szétlőtt lábbal. Nézzétek a fejem fölé. Ott van, azon a körbe tekert időn, ott van egy pont. Odáig vissza kell tekernem. Különben visszamegy oda, ahol volt. Itt tudok megállni. Listen, Chloe. Be careful. Be careful. You know... Ja, de mi már kitapasztaltuk, srácok, a zöld stream alatt, hogy én is sokszor szerettem volna, csak kicsit visszatekerni nem lehet. Close the door. Frank. Hát egy kis memóriajátéknak se rossz szám ez. Just an... Ez a beszélgetés most már így. I'm sorry. Listen. Yeah. There's no... Yeah. Right. Frank. Oh. I... Fine. Dude... We're only... Shit. Jó. Dog rescue. Of course. No, alright. That's very... Maybe we can focus... Bill. Yes. You and Chloe do not know Rachel like I did, and I couldn't even help her. You're in way over your heads. Why don't you just go play in your clubhouse? Győzzük meg róla, hogy te már pedig igen, te ismered Rachelt. Ez azt szereti ez a csávó, hogyha a seggét nyaljuk. Még mindig igazat adunk neki. Úgyhogy az Y lesz, srácok. Frank, you knew Rachel almost better than anybody. And you know more than us. Together we could find her. Do you have anything to lose? When Rachel vanished, I pretty much lost everything. I can't stand not knowing where she is. Not hearing her voice or her laugh anymore. We can change all that. Na most már segíts, bazd It's meg. up to you. Help us find her, Frank. Please. We really need your client list. Well, if there's a chance in hell, you two dorks can find Rachel. Yeah, Yes! Yes! my dog isn't barking at you, so I guess that's a good sign. Nem, ez a legjobb jel. Ha a kutya nem ugat rátok, akkor mind jó emberek vagytok. Azt a kurva, még a pisztolyt is visszaadja. Azt a Thank 700-át. Yeah, thanks, Frank. Seriously. It's hard to take you characters seriously, but I want to. Good luck. Azt mondja, nehéz benneteket komolyan venni, de megpróbálom. Sok sikert.
Köszi szépen a GG-t. Nya, megcsináltuk. Nem kellett lábon lőni. Én akkor már biztos voltam benne, hogy meg lehet oldani, amikor egyre jobb próbák voltak, amikor ott a kutyára rátapintottunk, hogy azért dicsérni kell, hogy elhozta a kutyust. Akkor én onnan már biztos voltam benne, hogy meg lehet oldani, csak azt nem, hogy hogyan. Köszi szépen, Hartap, neked is a GG-t. Chloe, are you okay? I'm glad things worked out okay with Frank. It's nice to have one less enemy in Arcadia Bay. Amen to that. I better focus on this board and start tying these clues together. Írta Frank már is. Jól van, Dénes, te vagy a mester, a pro, a géniusz. Ezt akartad hallani? Igen. Azt mondja a Frank. Thanks, Frank, egyre közelebb vagyunk. Ezt én mondom neki. Hogy köszi, Frank, mi egyre közelebb vagyunk. Ha mindketten bulizni akartok, na erre jártok, gyertek, ugorjatok be hozzám. Hát ez furcsa minden esetre, tehát egy drogdealer mindig drogdealer marad. Abban a pillanatban már drogot akar eladni nekünk. Milyen újságja van ennek, te? De mi lenne, hogyha ezt a pisztolyt visszaraknánk a helyére? Hm? Sorry, we got Frank on our side without using you. Hey Max, see if you can put together all those Rubik's clues. Just holla if you need any info while I go online to make sure we haven't missed anything. Na jó, de nekem most mi az anyámat kell csinálni akkor? We've printed everything we need. Now it's time to focus on the big board. Jó, hát akkor nézzünk rá erre. I'm gonna study the board. Thanks to David's most igazi nyomozók leszünk, srácok. I should be able to find out what Nathan did during the party's week. Most nekünk kell összerakni, ez tényleg, bazd meg. Ez kemény. Koordináták. Rendszám. Térkép. Nathannek a képei. Aztán itt mi van? Mi ez a papír? Most hogy tudok? Ezt nézzük meg előbb, hogy ez mi. David really has been on Rachel's ass for a while. She should have been upset. Itt baszott sokat szoptam, megmondom őszintén. Majd csak figyelj, hogy csinálják ezt a profik. 2 hours later, és még mindig ezt olvasgatom. Na jó, próbáljuk meg összerakni. Na várjál, hogyha kijelölöm, akkor mit tudok vele csinálni? A kétnek a képeivel? Nope. Maybe I should try to link other clues together. Ja, össze kell kapcsolnom a... Jó, oké. Ez menni fog. Tehát. Let's look at Frank's drug deals during the week of the party. Most mit csináltam? Ez itt a dealer cucc? Frank's account book. But the client names are encrypted. Az biztos, hogy összekapcsoljuk a Nathannel, nem jó? This makes no sense, Max. Jobb, tényleg ennek sem értem. Ez mi volt? Milyen papír? Frank is for sure the local dealer, but
I doubt Rachel was carrying drugs for him. Hát azt én se gondolom amúgy, hogy Rachel furikázta neki a drogot. I bet I could suss out some major clues in Frank's account book. If I could decipher the damn code names. Mi van? De most ezt nem bírom kinyitni, ezt a kurva könyvet? Na jó, akkor kezdjük máshonnan. Fogjuk meg másik végéről. Ez kiről van ez a kép? So weird how close they were. But Frank couldn't keep Rachel. Or protect her. Igen. Na, akkor a Rachel képet összekötjük a Rachel utazóképpel. Fail. Abort. Wrong clues. Mi van? Na jó, akkor mi ez a... There's no doubt she loved him in some way. Igen, hát nyilván, hogy szerette. Jó, akkor ezt... Ezzel. Looks like this is not relevant at all. Akkor baszd meg! De miért nem? Most nem tudok a másikkal kezdeni amúgy? Dehogy nem. Ja, igen. Akkor ne a David-el kezdjünk, hanem Ezrit. Ez mi? I have to analyze Nathan's messages. What could help me unlock... Oh, there has got to be some good shit in his phone. I just need the code to unlock it. Jó. Akkor most azt a kódot kell megtalálnunk. Hát... Azért van mit összerakni, srácok. Valahogy ki kéne silabizálnunk, hogy jutunk bele a telefonba. Nathannek a telefonjába. Most mit csinálsz? Nem akarom kijelölni. Nézzük meg ezt a If képet. there is a dark room, we better find it. It's a good thing Chloe slipped all these files on her flash drive. Rachel in the dark room. Ez mi? This is the Vortex Club party where Nathan drugged Kate. Igen. Did he do the same thing to Rachel at another party? Valószínű egyébként, igen. Őt is bedrogozta. Ezt most nem kijelölni akartam, elolvasni, hogy mi ez. Holy shit. Nathan is seriously unhinged. But those numbers might be useful. No nem mondod, hát ez egy PIN kód, öregem. Ez select, telefon. Na nem jó. Ja, hát ide 4. SIM-kártya. Student file, paper. Mit tudom én? Damn. I must have missed something. De mi a faszt? Várjatok. Ez mi? Oh, so busted. It's good to see the Prescotts can't cover up all their tracks. Mert hogy? Ja, hogy hát azért visszaküldték a koleszba, meg ilyenek, tehát azért többször csínytevéseiért a Nathant azt itt basztatták amúgy. Tehát írtak a szülőknek, hogy gázban a gyerkőccel. De akkor várjatok, itt 4-et össze kéne passzintani. Couldn't hurt to give this pin code a whack. De... Most... Én ezt nem értem, srácok. Miért nem tudom azt a retkes telefont leszedni a falról? Hát miért nem írhatom? Nem is értem, az. Better look for any clues or numbers that could be his pin code. De hát én tudom, hogy melyik a PIN kód, bazd meg! Csak nem tudom a telefonba beírni, geci. Most én nem értem.
Hey Max, see if you can put together all those Rubik's clues. Just holla if you need any info while I go online to make sure we haven't missed anything. Nem tudom, srácok. Tehát egymáshoz kell párosítani őket, de hát én meg csak a kurva telefont akarom megnézni, és I nem have lehet. to analyze Nathan's messages. What could help me unlock this phone? De nem az a bajom. Tehát ezeket csak külön lehet kezelni. Spinner, nagyon szép napot. A Davidnek a cuccait, a Frankét, meg a Nathanét. No. This is not working. Csak, tehát én a PIN kódot azt bele tudnám írni a telefonba, mert már van több ötletem is rá. De ezt most nem lehet megcsinálni. Okay, this is just sad, Max. Mi? Ezt elfelejtettem, ezen mi van? Hát a PIN kód, bazd meg. There's a lot of numbers in here. Az biztos. Hát akkor mielőtt bármi hasznosat tudnánk csinálni, ezeket össze kell rakni. Na, akkor próbáljuk meg ezzel, talán ez könnyebb egy kicsit. Itt 3 dolgot kell összepárosítani. I hope in this case that David has good tracking skills. Jó, koordinátákat. 2. Ez mi? At least David was finally going after the right suspect. Aha. Max Pictures teljesen nem releváns. Rachel Amber. Mondjuk ezt. Koordináta. Ez. Looks like David was tracking somebody's car. Maybe even Nathan's. Good clue. Mi van? Hát ez nem a mi kocsi... Na mindegy. Akkor előről várjatok. Koordináta. Kocsi rendszám. Nathan. And that's all she wrote. Please let me find some clues about Nathan in here. Most szopatsz. I can see you know how to rock that big board. Egyre rosszabb. Most egyébként ez sikerült az első részt megoldani, de itt a Davidnek a clue-ját azt tovább kell göngyölíteni. Great. Now, how do I find out which car is Nathan's to match the coordinates? Hogy mi? Hát mit tudom én, bazd így. Tessék. Looks like this isn't the right combination. Gondoltam, mert teljesen random csináltam. Why the hell are you following these people? And to where? Okay, let's find out whose car this is. De egyébként én annak idején valamikor láttam a rendszámot. Na, akkor... ez? Come on. Deduce Nathan's license plate number, then match it up with the coordinates. Jó. Interesting. TVLGH. TVLGH, jó? Ezt próbáljuk meg megjegyezni? TVLGH.
Nem. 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 Ez az. Tehát. Anyát picsája, nem sikerült, bocsánat. Tehát egy, a koordináták ezzel az autóval, és Nathannel. Nope. Maybe I should try to link other clues together. De miért? Akkor oda. This makes no sense, Max. Okay, Nathan's taillight is busted. And I'm pretty sure I saw that on one of the license plate photos. Ja, most akkor nem a Nathanét kell? Akkor ezt a That's kocsit... definitely Chloe's car. Jó. Ez a Chloe autója, az minket nem érdekel. Hát mi tudjuk, hogy Wow, van Chloe. This looks like an expensive machine. Jó, ez valami drága kocsi. A koordinátákat azt össze tudom párosítani. TPFT. Mit tudom én, TPFT. Ez volt az, ugye? Igen. 1. 2. 3. This is like goddamn math. Jó, fog be. I suck. Damn. I must have missed some. Okay, Nathan's taillight is busted. And I'm pretty sure I saw that on one of the license plate photos. Mi van? Én azt se tudom most mit akarok csinálni. Tehát oké, a koordinátát össze tudom az autóval párosítani. És mi a harmadik? Who does this car belong to? Of course Nathan drives an SUV. Ja! Overcompensating. Jó, oké, megvan, as usual. Oké, megvan, bocsánat. Balfaszadénes. De azt kurvára diszelek. Melyik volt? Nem ez. Ez. 1. 2. 3. Oh yes, now we're finally getting somewhere. Chloe, let's plug in these numbers and see if they lead to an actual address. Aye, aye, Captain. Here we come, Rachel. Oké, megkeressük, hogy ez hol van. Jó, amíg ezt megcsinálja, addig mi a többiről is kiderítjük, hogy mi van. Tehát valahogy, hogyha ezeket összerakjuk, amiket most itt kiválogattam, akkor abból megtudunk egy címet. De ez kevés. Nézzük akkor a... Itt csak 2 kéne összepárosítani, mert nekünk fontos. David Manson a néven... Nem kell. So, what happened to Rachel after this? She dumped Frank, but I don't think he would hurt her. Nem, én sem gondolom. Rot must stand for Rottweiler. That does fit Nathan. Rotten. Mi ez? Ja, hogy kinek milyen kutyája van? Oké. Ez mi? Ezt pedig a csaj írta, ezt a levelet. Igen, ezt a múltkor már felolvastuk, csak hát ha ebből tényleg lesz valami nyom. Igen, próbálkozzunk ezzel, mert ez egy ilyen búcsú levél. I could use that code we got from Frank to figure out the... This is like goddamn math. I suck. I could use that code we got from Frank to... Oh, you're treading water, Otter. Hát ez nem ért össze, srácok. Én azt hittem, hogy az mindenképpen kell a búcsú levele. De akkor várjatok, akkor itt vannak nevek. Auto repair.
I could use that code we got from Frank to... Damn. Nem tudom screenelni, nem is figyeltem most hirtelen. Nagyon nyomozóst itt játszok éppen. Jó, akkor inkább próbáljuk előbb mégiscsak a másikat megoldani, a Nathanét. Négy dolgot, tehát a lényegtelen dolgokat kell csak kivenni belőle. Mi ez a rajz? Hát, mondjuk nem biztos, hogy lényegtelen. Van egy csomó szám. Hát a Vortex Club Party, hát az... Mondjuk az fontos lehet. Jó, kell nekünk a telefon. Kell a... klub. Azt nem hiszem. Ez sokkal inkább. Meg ez. I wonder if there's any important dates or numbers. Those clues are not related. Picsába. Nem jött össze. De én a telefonjá... Lehet, hogy... Nem tudom. Tehát a telefon az csak kéne, nem? Mondjuk jelen esetben semmi, ami nincs bele kód, addig semmit nem tudunk vele kezdeni, de... This is like goddamn math. I suck. Nem ismerem a Demon Slayer-t. Itt abszolút nem vágom, hogy itt mit akar összerakni. Mégis kanyarodjunk vissza erre. During the week of the party. Itt vannak a telefonszámok. Itt csak két dolgot kéne összerakni. A telefonszám, meg hát azért törtük magunkat, tehát... Igen. Ezzel. Yes, the game is on. Ennyi. Now, ezt gondoltam, hogy ez könnyebben meg lesz, csak... Tell us everything. Csak az alsót, azt nem értem. Most ott újabb feladvány lett? Be, nyilván. Kurva anyját. Let's see if I can find any deal. Enyhén lenne csak egyszerűbb amúgy, hogyha folyamatosan látnám a papírokat, nem kéne külön rákattintgatni. Okay, Max. Remember these names and see how Nathan fits in with all this. Te jó Isten. Hát jó, jegyezzük meg mindent, persze. A Rott, az a Nathan. Oké. Megjegyeztem. Frank sure is keeping his customers satisfied. He could open a store. Mi? Two deals with Nathan on the same day? Party supplies, no doubt. Oké. Ez biztos, hogy kapcsolódik hozzá. I'm getting a contact high just reading this. Jó. I wonder what dog name Frank would have given me. Itt van. Jó, tehát... Egy. Ja? Ja, most csak azokat... Oké. Tehát azokat kell kiválasztanom, amiken van a Nathan. Arcadia Bay must be high. That explains a lot. Ugye tulajdonképpen ezek ilyen kamu nevek, mert hát a drogdealer. If Frank applied this kind of detail to his life, who am I to talk? Tehát azért lettek kutya neveik, hogy ne lehessen ebből kiolvasni, hogy kinek adott el és mit. Jó, ezen van. Meg ezen is van, és még melyiken van Rott? Ezen. Jó, akkor egy, két, Oh, yes! These are all the times and places for Frank and Nathan's deals. A nyomozó király. That's it, Max.
Oké, ez is megvan, bár az alsót még mindig nem értem. Hey Max, see if you can put together all those Rubik's clues. Hát most csináltam. Just holla if you need any info while I go online to make sure we haven't missed anything. Jó. Akkor meg kell néznünk sajnos ezt is. Nem értem. Nem értem, hogy ez mit akar tőlem. Ez a feladvány. Az a probléma. Tehát itt vannak telefonszámok. Akkor ez kapcsolódik ezéhez, az tuti. A mobiltelefonhoz. Itt a SIM-kártyának a PIN kódja, tehát akkor ez is kell nekem. Ez nem tudom mi. Próbáljuk meg így. 1 2 3 4. Okay, Max. Okay, kész. Let's blow this code up and go home. Nagyon megy. Nagyon megy, srácok. Akkor nyomozó király vagyok. Húha, írta Nathan, mi? Mi van? Nekem írta Nathan. Mi az anyját akar? Hát enyhén szólva rájött ugye, hogy szétbasztuk az ajtaját. És akkor buktuk az ösztöndíjat, arra gondol a fiú. Let's start hacking. Fenyegetőzzük. Jó. Akkor hackeljünk. Szerintem ezen semmi olyan szám nincs, ami nekem kéne. Várj, most meg tudom... Ja persze, először kezdjük akkor a legegyszerűbb verzióval. Hogy mi van, hogyha ez ennyire hülye. Bad code. Bocsánat, nem így gondoltam. Tehát, hogy ez ennyire hülye, hogy 4 darab egyes neki a kódja. Yeah, I knew it wouldn't be that easy. Jó, akkor még be van karikázva ezen a papíron. 9535. You locked it, dumbass. Pukkód is kell, bassza meg a 700-át. Mert hogy azt elbasztuk, ugye? Tehát, akkor a pukkód, azt viszont be tudjuk írni erről, csak el ne basszuk. 8, 7, 8, 9... Úristen. Adjatok már egy tollat, mi van? Írd be, Váckosz, légy szíves. 8, 7, 8, 9... 7808. A pukkód. 87 89 7808. Köszi. Azért ezt ne basszuk el, ha egy mód van rá. Még itt örökre lezárja magát ez a pos. Igen, 8 9 7 8 0 8. Booyah! Let's find out what Nathan Prescott has been trying to hide. Ennyi. Yes. Kivel beszélget? Hogy kell neki a kábítószer. Azt mondja, hogy vizet adtál el nekem. Érdekes egy beszélgetés. A drogdealerrel én nem értek ezen a nyelven. This is all about Nathan trying to score for the Vortex Club party. Aha. I got to party tonight. Nathan was jonesing hard the night of the party. He didn't have enough drugs. Mhm. Aha, nem adta meg a címet. Drug dealer drama. Drug dealer drama.
Hát én ezeket nem nagyon értem, hogy miről beszélnek, mert próbálnak, tudjátok, így nem nyíltan leírni a dolgokat. God, Nathan. You're out of control. Aha, kellett neki fű. Hogy lenyugodjon. Aha. So it was you. Now I can officially call you a psycho stalker. Is this from Nathan's father? That's brutal. Hogy mi van? Igen, itt már az apjával beszélget, ugye nem a drogdealerrel, a Nathan. És hogy ne írja, amikor, ne keress, amikor dolgozom. Ugye? És büszke akar lenni rá a fater. Hogy azt mondja, hogy ez nem csak egy... Ez már nem csak egy hobbi, hanem üzlet. Az, hogy be vagy tépve, az többé nem kifogás, ugye? Érdekes. Most akkor ezt összeraktuk? El tudom mondani a Chloe-nak? Hey Max, see if you can put together all those Rubik's clues. Just holla if you need any info while I go online to make sure we haven't missed anything. Most mit nem raktam még össze, baszod? Take a breath, Max. Go through all this data and you can find out where Nathan took Kate after the party. Jó, tehát most már itt vannak a háromból egyet csináltunk. Ezt már kirakom, srácok, aztán amúgy végeztünk. Jó éjszakát, Butcher! Jó. Igen. Ez mi volt ez a felső, erre nem tudtam. Pigs on the beach. Azt se tudja. Vortex Club? Mi? Az nem jó. That beach is like Frank's main office. Igen. Az talán jöhet. Not much out there. Nem sok minden I van. know Nathan wasn't looking for Bigfoot in the forest. Somebody is stocking up on gas. Why? Huh. No doubt that Nathan stays in his dorm room. So he could be hiding clues there too. Yeah. Oh, that has to be the Prescott estate. Poor rich Nathan. Oké. Egy. Ezek közül várjatok. Beach. Igen, és itt beszéltek meg, ugye, hogy... Oh, you're treading water, Otter. Try again. Na várjál. If I can match one of the text messages and transactions with Frank, then I can find the exact location. Na bazd meg. If Joyce knew what Nathan did to Chloe, she would fry his ass. Hát, az nem tudom, hogy jöhet Was ide. Frank meeting Nathan at the junkyard? Hát az lehet.
hogy a roncstelepen találkoztak. Mi ez? De az a baj, hogy ezt nem is tudom elolvasni. Ja, így kellett volna. Boondocks. Sheets, Kido. Hát a kokaint azt nem nagyon mondta jelbeszéddel, vagy minek. Ilyen titkos nyelven. Ja, mondjuk speedet. Oké. Ne csináld, csak meg el akartam olvasni. A GHB, az lesz a Gina, ugye? Srácok. Az kell nekem. Így, és ezek közül meg azt kéne, hogy akkor Party tonight. Nope. Maybe I should try to link other clues together. Szerintem csak ez a helyszín nem jó már. Okay, this is just sad, Max. Since Kate left the party early with Nathan, looks like this isn't the right combination. Looks like this is not relevant at all. Akkor nem jól gondolom? Picsába. Max, just match the right text message with the right account book Akkor entry. lehet, hogy ez a nem jó. Then you'll finally discover where Nathan took Kate. No. Nem. This is not working. Ezt nem pontosan értem, hogy ezt miért kell vele I'm pretty összepárosítani. sure everything happened during that last Vortex Club party. When was that again? Fail. Abort. Wrong clues. Jó. Még itt a Vortex. So, this infamous ez party október was 4. the 4th. Jó, tehát itt is olyat keresünk. Ez október 4. De attól félek, mondjuk mindegyik onnan lesz. Nem. Ez október 4. Ez nem. Ez nem. Úgyhogy akkor ezek közül csak ez a kettő lehet, ez biztos. Mert ezek... Ezek vannak október 4-én. Itt van dátum. Ó, banám! Bocs, ezt nem figyeltem eddig. Aha. This makes no sense, Jó, Max. de nem az kell, hanem a... Hol lakik ez a faszopó? Kate was completely out of it that night. Nathan must have used strong shit to knock her out. This is like goddamn math. If I can match one of the text messages and transactions with Frank, then I can find the exact location. Itt is megtalálhatnánk amúgy. Itt is írt dátumod? Írt hát. Max, there's no logical link between those clues. Nem. Nem. És ez? Those clues are not related. Nem jó. Since Kate left the party Ezzel early mondjuk... with Nathan. Damn. Tehát itt ez bármelyik lehet, mert... I must have missed something. Hát a biztos. Max, just match the right text message with... Nope. Jó, Maybe várjál. I should try to link other clues together. Ez jó. Tehát az tuti. Az az egy papír, az tuti. Ez lehet a fölötte levő is. Mert az is 4-én volt. De hogy hol találkoztak. Oh, you're treading water, Otter. Try again. I'm pretty sure everything happened during that last Vortex Club party. When was that? Chloe, this is definitely the place. Let me dig up some more clues here. Jó, most már tudjuk, hogy hol volt. Hogy hol találkoztak. Úgyhogy megtudtuk ezt a címet. Nothing, Max. There's nothing here. Just some shitty old barn. Köszi szépen, Vice Course. Let's keep searching and find out who owns this haunted barn.
I'm on this. Hold on. Hát nyilván a Nathan, gondolom. Somebody named Harry Aaron Prescott. Aha, az a tesója a Nathannek. Should we call the police? Fuck that. You know the police here are like Nathan's private security, right? That's so messed up. As you've noticed, this whole town is messed up. We can't trust anybody, except each other. So we have to go out to that farmhouse by ourselves. I was afraid you'd say that. We could call Warren since he kicked Nathan's ass. It's just the two of us, nobody else. And I'm not scared at all. You have the power. I feel like we're this close to finding Rachel. Mindig ez a duma. We have to find her, Max. We will. But remember, my power isn't infinite. We still have to be careful. Mindig figyelmeztetni kell rá a Chloe-t, hogy azért bármit nem lehet megtenni az én képességemmel. Yes, sir. Holy shit, this is scary. I know, but we're here. Let's go find the best way in. Whoa, check this out. Fresh tire tracks. Az igen. Nemrég járt itt valaki, mert frissek a nyomok. Just here. Then we need to get in that barn. Most már nem hagyja továbbá. Hát nagyon úgy tűnik amúgy. De, pont most. Yes! Na, szerintem kurva jól haladtunk most, srácok. Úgyhogy megnézzük most, hogy ezt a kis kirakost összeállítottuk. Megnézzük, hogy mi van ebben az elhagyatott istálóban. És akkor talán kiderül, hogy mi lett a Rachel Amberrel. Úgyhogy, ja. Egészen izgalmas, srácok, hogy mi fog itt történni. Tényleg jól haladtunk. Ezt összerakni, ezt nem volt egyszerű, az tény. Illetve, hát azért nem felbaszni az agyát a drogdealernek, az sem volt egyszerű, de ezen kívül szerintem nagyon faszán haladtunk. Úgyhogy köszi szépen, hogy itt voltatok. Gyertek máskor is, például a kokáért. Holnap este horror lesz a csatornán. Majdnem biztos, hogy a The Quarry. Úgyhogy gyertek, mert az szerintem para lesz. Köszi szépen, hogy itt voltatok. Jó éjszakát kívánok mindenkinek. Szevasztok!